Sziasztok, srácok! Mizu! Mi újság? Dani, köszi szépen a 10. hónap feliratkozást, nagyon szépen köszönöm a támogatást. Vadállatok vagytok! Vadállatok! Állatok! Ó, wait a minute, csak picibe akarok látszani, nem vigyük túlzásba az arcomat, így is nagy az arcom, úgyhogy... Now in game Fortnite Obi-Wan Kenobi, a kurva anyátok. Bocsánat, nem ide. Feldobta, most indítottam el csak az Epiket, tudjátok, kedvenc felkészületlen streameretek, meg ilyesmi. Most indítottam csak el az Epiket, és így feldobja, hogy Obi-Wan Kenobi, Fortnite. A jó kurva szád a Fortnite, Obi-Wan Kenobi, nem elég Keanu Reeves elbaszni. Még Ewan McGregort is kell. Le kell nyugodnom, világi nagy crushom, Ewan McGregor, de elbasszák a Fortnite-tal. Hiszti. Hello, hello. Én csak ezért nézem a streameket. Miért is? Miért is nézzük a streameket? Én nem vágom. Az enyémről van szó. Ki nézi ezt a szarját? Nem ide. Egy blaha, gyertek, bazd meg. Semmi baj. Az arcom miatt? Ó, sajnálom. Sajnálom, hogy ez a legérdekesebb a streamben, pedig soha nem az volt a lényeg, hogy éppen milyen pofám van. Vagy mekkora éppen. Elég nagy. Elég, igen. Ezért kell ekkora bitrate. Sziasztok, hello, hello. Folytatjuk ma a Sherlock Holmes-t. Mr. Holmes. Nem az a legszebb... Oh. Mr. Holmes. Szia, Anita, mi újság? Na, ha minden igaz, akkor most kezdünk bele az utolsó sztoriba talán, vagy még 2 van? Fogalmam sincs, megmondom őszintén, azt hittem, hogy 4 sztoris. De nagyon úgy látszik, hogy hosszabb. Holmes. Whatever's going on? Oh, hello, Watson. You're early. Did you kill all of your patients? Milyen kedves. Holmes, where have all these wretched bees? Olyan sok a hajam, és olyan meleg van. Mi a fene van ma? Nem ijedtem meg, Lajes. Lajes, nagyon szépen köszönöm Anita számára az ajándékere fizetést. Anitának a 2 évét. Nagyon-nagyon szépen köszönöm. Hetek óta nem lettek így, most nagyon nehéz találni. Nálunk van pont a kisboltban. Nálunk pont van. Nagyon szépen köszönöm, Lajes, az ajándékot. I'll admit that I'd far rather accompany you than remain alone here with these workers of yours. Workers of yours? You'll need a helping hand with the flowers you're intending to bring back. Watson, however did Majd Fox. For the great Sherlock Holmes to bother mit tudom. Szia, Siru. Come on, admit that you're planning to spoil your little bees. Szia, Skodri. Oh. Since when did I become so transparent? Let us go. Let us go. Oh. Hello. Szia, Siru, mi újság, buborék? Várj, te buborék vagy? Nem vagy buborék, te egy szomorú kis málna vagy. Oh, jön a kedvencünk. Megcsacsorésznétek, azért valljátok be. Egy kis husi, nagy kuperbe jó pakolni. Olyan prűdek vagytok. Kirekesztő és prűd világot élünk. Nem akarjátok? De most mi van? Tök normális, nem baj, ha bejön. Nem ciki, ha bejön valakinek. Istenem, sose vallanátok be, mi? Nézzük, milyen levelet kaptunk. Most mondd meg. Kedves Mr. Holmes!
Végre összeszedtem minden bátorságom, és írtam önnek. Alig találok szavakat, amikkel kifejezetném hálámat. Azon a szörnyű napon azt hittem, hogy az életemnek vége, de szerencsére rájöttem, hogy van egy ember a világon, aki igazán szeret engem, és akit viszont szerethetek. A nevét mindketten tudjuk jól. Ő Jack Kruger kapitány. Gyere, baby! Az ő szeretete ösztönöz az életre. Úristen, milyen... Ez kibaszott nyálas. Jó ég. Még ha a végén nem is lehetünk együtt, mindez nem történhetett volna ön nélkül. Mr. Arms. Ez túl nyálas. Kicsit buzis. De mivel nő, ezért nem hívhatjuk buzisnak. Na mindegy, nem ide. Akkor a balcson a nyuggerek először a meleit dobják be, aztán utána úsznak. Szerinted mi tart fent minket nőket a vizen? A deszkalányok elsüllyednek, mert nem tartja fenn a mell a vizen. Na jó, nem ide. Hagyjuk, szerintem inkább húzzunk a picsába és aludjunk. Ma már összetörtem egy poharat. Lementem a boltba is. Ennyi, ez a légzsák, mert múltkor úgyis arról beszéltünk, amikor néztük a failokat, hogy a mell az nagyon jól tompít, ha arcra vágnak a jégen, így bújják-e, puff. Teleszkópos Bella Danna. Kicsit halkítok a fejhallgatómon. But are you really intent on investigating the theft of the plants? Yes, of course. Lehet, hogy túl sok kávét ittam, ma ne foglalkozzatok velem. Lennék, ami tompít. De tényleg lennél? Ilyen nincsen. Miért van ilyen meleg? Mi lesz holnap a program, srácok? Én tiramisút csinálok, és egész nap az zabálom. Ez mind a program. Meg van még itthon egy kis room. We are investigating the theft of plants that took place here 5 days ago. A remarkable collection, I believe. Lehet menni? Csak ha segítesz tiramisút csinálni. Megenni nem. Várj, aki mosogat, az jöhet tiramisút csinálni. Na? Itt szóltak, de ahhoz mosogatnotok kell. Mert mosogatni utálok. We haven't removed the stand yet. Oh. It's still in the large glasshouse. We only learned of their disappearance the evening after the exhibition, and nobody saw anything. No doors were forced? No, but I would imagine that for a thief it would be fairly easy to gain entry, for there are no guards. What will we do with the drunken sailor? What will we do with the drunken sailor? What will we do with the drunken sailor early in the morning? Bitch, please, én is szemüvegbe inkább. Átérzem a vibe-ot. Gyere, baby, átérezzük a vibe-ot. Mehet a szemüveges. Várjatok. Ez az a baj. Az a baj, hogy ez a szemüveg nem jó ehhez. What will we do with the drunken sailor in the morning? Way hey, the up here rises. Way hey, the up here rises. Way hey, the up here rises early in the morning. Most már kell egy rózsaszín szemüveges Danna emót is, nem? Oh my. Mr. Montague Dunn. He died here just 2 days ago. We're very sorry. Hello. Not aware. The two of you were good friends? Leggyógyibb streamer az mi? Our condolences. What's that? We should not be troubling you. Please do excuse us for the intrusion. Semmi baj, megbocsátok önöknek. Mr. Arms. Ez a nyomozó szemüvegem, nem tudom, miről beszéltek. Hát a John vezetett a motor remeget suhanunk. Bulira hív a messzi távol. Nagyon bajtam. Figyeljünk, itt sosem fogom megoldani az ügyet elsőre. Tiszta dzsuva a szemüvegem. Nem akarja valaki leköpni és megtakarítani? Köpj rá! Semmi baj. Várjatok. Mit kell csinálnunk? Én elfelejtettem olvasni a szöveget. Keresd meg a Cave Gardens legutóbbi kiállításáról ellapott növényeket, vizsgáld meg a helyet, ahol Montaño Dune halállát lehet. Hát nyilván megölték, hogy ellophassák. Na ez betöréses gyilkosság volt.
Lehet tudni? Sok kávét ittam, ne foglalkozz vele. Meg meleg van, tényleg a kurva életben meleg van. Voltam ma kinn a lakásból. Levele! Szia, Benny! What we do the drunk can sail in the morning. Way, hey! Mindegy, mit mondanak, jól áll, és az a lényeg. Azt, hogy sok kávét iszom. De tudjátok, hogy működök? Az energiaszintem az egy darabig itt van, aztán 10 perc múlva így kipurca. Nagyon jól tudjátok, hogy csak ideig óráig vannak energiaszintjeim, és ez ilyen átmeneti állapot. Kivahattok egy kis rúvot, akkor minden jó lesz. Esküszöm, nem ittam alkoholt. Napsütés? Igazából csak a kisboltig mentem Monsterért, szóval. Ja, hát a szemüvegeim azok kurva jól állnak. Nem tudom, miről beszélsz egyébként. Nagyon szarul áll nekem az összes napszemüveg a világon. De amíg én elhiszem, hogy jól áll a szemüvegem, addig nem tudtok mást mondani rá, mint hogy jól áll. Hogyha te is azt hiszed, hogy jól áll, és azért ilyen awkward módon hordasz valamit, akkor tényleg szarul fog állni. De ha elhiszed, elhithetheted másokkal is. Oh yes, taktics. Taktics, baby, taktics. Ezért elhiszitek, hogy jól áll nekem ez a szemüveg, és máshogy nem tudtok rátekinteni, mint hogy jól áll. Nagyképi vagyok? Lehet. Jaj, nem ezt akartam. Ja, ezt akartam. Tökre ezt akartam. Szia, Linda! These boots are made for walking, and that's just what I do. One of these days, this boot's gonna walk all over you. Are you ready to run? Istenem, ez a reklám, megölnek a reklámok amúgy. Ez összes benne ragad a fejemben. Az ajtó is véres. Mernék mást mondani. 1v1 blaha, gyerek köcsög! Nincs is kint a köcsögöt, Siru. This door handle is new. It was recently changed. Ott állom a napsütést. Nem tudom, miről beszélsz. The ensconson was breached near the handle. The door was forced from the inside of the colonial collection. The handle was changed afterwards. I think we need to inspect the colonial collection room. Még van valami? Mr. Arms. Ó, várjatok, itt még van egy csomó rakás bűzölgő nyomocska. Jó, ezt már megvizsgáltuk. Nekem sincs köcsög, de attól még az vagyok, haló! Szerintem ez az egyetlen hely, és én vagyok az egyetlen ember, akinek azt bizonygatjátok, hogy mekkora köcsögök vagytok. Csak mondom. Ez volt a bölcsesség, John. A világon mindenki megtalálhatja a helyét, és lehet akárki, aki csak akar lenni. Ha köcsögök akartok lenni, én nem állok az utatokba. Mindenki lehet olyan köcsög, amennyire csak szeretne. Ezt nem is felismertem, hogy ez már vány. Akkor a köcsögöm van, lemondom a számom. Szia, Anubis! Hello, hello! Ahoy, ahoy! Akkor vér volt rajta. Megszal, long time no see! Jóság kedvenc raid leaderem. Megszámen feliratkozott. Én a kedvenc megszámenem, köszi szépen. Mi vagy? Te egy keszeg vagy? Ha szeretnél. Tudod, hogy nem állok utadba soha. Jaj, kokkerek! Jaj, de cukik a kokkerek! Tudjátok, hogy imádom a kaktuszokat. Eltörtem ma a kaktuszos flamingos poharam. Köszönöm szépen meg 46. hónapot. Veszel nekem egy kaktuszos flamingos poharat? A British Empire.
Acskós köcsög lennék, de az a kakarózsaszín szalag nem köl. majd kicseréli le ezt, ne aggódj. Köszönöm, köszönöm. 270 forint. 270 magyar forintba került az a pohár. Kérlek szépen egy vagyont költöttem rá és el is törtem. Good job, Danna. Most megdicsértem saját magam, pedig amúgy meg sem érdemlem a dicséretet, csak mondom. Ezt megvizsgáltuk, nagyon tiszta. A Twitch milliárdos streamer eltöri az összes poharát, így. Valamit nem vettünk észre, mert még feldobta a T betűt. Lehet, hogy a rózsaszín szemüveg nem segít. Ja, itt van. Megtaláltam, nincs baj. De ezt már megvizsgáltuk. Akkor most miért dobott be újra ide? Ezek hagyja. Látjátok, valamit nem jól vizsgáltuk meg a törmelékkel kapcsolatban. The soil on the side of this flower shelf is the same as that on the ground. Akkor valami még itt van. Oh boy, oh boy. Fragments of a flower pot. It fell down here. De ezt már megtaláltam, itt nincsen más. Bezzeg régen! Ne is mondd. Ja, hogy így külön kellett. Ó! Talán sikerül végignéznem úgy egy streamet, hogy ne fájjon mindenem. Miki, jobbulást! Oh boy. Hogy vagy, Miki? A flower pot recently fell down from these shelves and was misplaced. All the clues around here are quite suspicious. I need my imagination to make sense of it all. Ja, te korodban kétszer olyan idős voltam, mert azt kétlem, 72 vagyok, baszod. Határozd meg az események helyes sorrendjét. Ó, ez új! Egy ajtóbetörés, 2. Cserél felborításra, 3. Neki zuhanás a kerítésnek. Yes! Betöri? Betörik? Megbassza a cserepet? Lefejti a szart? Ez a bárányra emlékeztet titeket is? This reconstruction reveals a disturbing fact. Montague Dunn damaged the door of the Colonial Collection Room. Titeket is a bárányos sztorimra emlékeztet ez a szar? Mai napig felkavar. Én egy kígyó vagyok. Nincs baj. Igen, tudom, a bárányok az áú. Szegény bárányok. Duci bárányok. Rakja fel a kezét, aki egy kis duci báránynak érzi magát. És fennakadta egy kerítésen, mert nem úgy néz ki, mint az összes többi bárányka. Semmi baj. Akkor folytassuk a játékot. Ez az, duci bárány! Már van is logikai következtetésünk. Ó, igen. Na jó, leveszem a szemüvegemet, nem segít a nyomozásban, csak összenyomja a nózimat. Boncolás elvégzése vonzolt fel, dűnt a haláleset gyanús. Miért tört be a gyarmati gyűjtemény szoba ajtaját? Miért takarította és ürítette ki valaki a szobát? Csapda volt, vagy egyszerű baleset? Akkor mehetünk a Scotland Yardra. És akkor az azt jelenti, hogy nem is lehetsz duci bárányka, hanem vagy duci és szőrös. Olyan kirekesztő vagy szépi. Rájöttem, hogy mi a baj, srácok, miért kapok butaütést, mert rajtam van a zoknim. Faszért van rajtam zokni. Szia, Keks! Amúgy is vasárnap lesz gyereknap, szóval felkészültetek már? Csináltok valamit gyereknapon? Gyerekeskedtek? Én nagyobb vagyok egy báránynál, az is igen. Szia, Siru! Hello, hello! I asked Inspector Lestrade to take Montague Dunn's body to Scotland Yard. It's ready for autopsy then.
Valakit felboncolhatok? Ez a gyereknap nekem. Oh yes. Boncolás! Gyere! Felvágom! First of all, let us carry out 10-es external pengét examination. kérek! Na jó, There are no 11-est. suspicious marks upon the chest. Let us finish our external examination so that we can proceed with the autopsy. Something is not quite right. Nézzétek meg azt a bajuszt. Nézzétek meg azt a bajuszt. Ha valakinek ilyen bajsza van, no chance, hogy nem szőrös a mellkasa. És ennek olyan a mellkasa, mint egy babapopsi. The air from the lungs carries a faint Hát ez az hajna. aroma. There is an injury to the skull, most probably caused by the fall. Borotvája. Már nem kell. Ő már nem csinál semmit The szerintem. vessels and the pupil of the eye appear quite normal. Péniszméretet nem nézünk. Nothing suspicious here. Fekszik a közelben. No redness, stings, or bruises. Now, let us examine the internal organs. Arról nem beszélünk. Az nem családbarát? Barát család. Ne, nem kellett felvágnom senkit. The liver is enlarged. It would seem that he was suffering from an alcohol addiction. Alcohol The addiction. The liver tissue is brown. There are no visible pathological signs. Akkor azt visszarakjuk. Ez egy banana for scale. The stomach tissues show no visible pathological signs. Ez igazából egy banán. There is a small amount of content. It appears that he breakfasted lightly, only a short while before his death. De jó, teázott is. The lungs are congested and edematous. Honnan tudja, hogy... The tissue on the inferior lobe of the right lung is damaged, most probably caused by toxins Fúj. from an unknown plant. Az nem perverzió, hogy fel akarom vágni a csávót. The heart's blood vessels Ez tök show no normális. pathological signs. Ez ilyen emberi reakció, például ha baleset történik, akkor is mindenki megáll nézelődni. The heart Ilyen tissue baleset shows turista no az emberi visible nép. pathological signs. Szia kisebb 3, neked is! Neked The is szép suspicions napot! have been substantiated. Montague Dunn, the director of Kew Gardens, died from poisoning. Plant poisoning, to be more exact. Ezt már azelőtt tudtam, hogy kiderítetted, haver. Yes, it is murder. Murder. We should inform Lestrade. Yes, but do remember, Watson, that I discovered the murder. The challenge is mine. The challenge. Én is lennék katasztrófa We turista. need to locate that deadly plant. Such a perfect murder appeals to me. Murder of any kind appeals to you. Jaj, Is that kirázott all a we need to hideg. do? No, we also have the people working at Kew Gardens. Martin Hamish and the son of the victim, Albert Dunn. Martin Hamisnek And also valamiért Miss ismerős a White, neve. of whom we spoke with Mr. Hamish. Should we bring them all here for interrogation? No, a few innocuous questions at Kew will suffice, as well as a discreet delve into their personal affairs. Personal affairs, lennék personal It is affair. time now to open Csak mondom. doors. Even those in the staff building. I suppose that is necessary. We should also be concerned with the victim Szia, himself. Ronan. After all, we don't know very much about Montague Dunn. You're enjoying this already, aren't you? More than a little. Hol vannak a Johnok? John, Steve, Pittsburgh. Azt ne kérdezzétek, hogy miért. De tetszett a név. Mérgezés, dűncsapdába esett. Dunyha. Dun megmérgezték, miután egy gyilkos csapdába ejtett egy gyarmati
Gyűjtemény szobában Dün belélegezte a gyilkos növény mérgét. Yes, that's true. Nem sok nyomunk van egyelőre. Ja, hello, it's John Cena! Erre nem mehetünk. Nekem akkor is bujaka 619 bitches. Bujaka 619, hey! Bujaka, there's no swagger! Bujaka 619, hey! Bujaka, Rave Stereo! What you gonna do when they come for you, coolere? Nem megy a szöveg. Eddig nem sokat tudunk, nem, szinte semmit. Senkit nem érdekel John Cena. Csak mondom. Túlértékelt, de Rey Mysterio, testvérem az égben. 160 centi tömör mexikói gyönyör. Kicsit sokáig tart a töltés, nem? Elment az internetem? Érdekel notification. Valamiért mostában nem mutatja jól a performance-nak a színvilágát. Gyerünk, told neki Sherlock, told neki. Gyerünk, Watson, te haszontalan szar. Hello. Ja, nálam is minden rendben. Nézzük, analizáljuk. Harry Potter egy szemüvege, ami nincsen olcsó rövid. Épp mondani akartam, hogy ami nincsen vékonyítva a lencse, szóval ez egészen olcsó lehetett, bár az 1890-es években nem tudom mennyire vékonyították a lencséket. Füves? Tehát egy füves ember legyen is füves, az gyanús, hogyha tiszta, nem? Munkáskezek? Nem házas? Ó. Jó neki. És munkáskezek. Tudtam. See you, bet. Mr. Hamish, can you explain to us what happened to the colonial collection? It seems somewhat depleted. But, oh, most likely maintenance work, tidying up. You're not sure then? But you're the deputy director. Semmit nem Well, I jelent. am busy. I cannot be everywhere at once. Never mind, I'll find someone like you. Albert told us about the tragic death of Mr. Dunn, the Tragic late death. director of Kew Gardens. Death. Tragic indeed. His heart attack was quite unexpected. Leköptem magam szerintem. Valahogy sikerült. Kapcsolat Dünnel. As deputy director, how was your relationship with Montague Dunn? Montague To be Dunn. honest with you, Mr. De jó neve Holmes, van amúgy. it could have been better. Montague Dunn. You see, every Tuesday he would carry out his inspection of the gardens, but it was solely to make an impression. Great pretense that he cared Én at maga all. vagyok a nyugalom He would give szigete. out absurd orders, ignoring anyone else's opinion. Próbáld meg tőlük He would megkérdezni. then disappear for the rest of the week. He was what some might call a man of action. I'd say rather he was overzealous and chaotic. So Chaotic. after all, it was no wonder, perhaps, that he ended up like that. If you take into consideration his kind of lifestyle. Képzeljétek el, van egy fekete vásznom, és kitaláltam, hogy mit fogok ráfesteni. You Dunn mentioned that életvitele. Mr. Dunn led Dunn, a bocsánat. particular lifestyle. Well, it's no secret that he enjoyed celebrating, shall we say. He was a member of the London Smart Set. He was famous for it. That And he had an eye for the ladies, to put it mildly, Mr. Multi, mikor lesz nyugalmam? tell me, Mr. Hamish, do you grow the more Srácok, deadly de nem variety 10 of perc, plant ott here? örök élet. You mean insectivorous? Yes, but nothing larger than that. Thank you, Mr. Hamish. We shall continue our investigation. Főleg nem ajánlom, hogy bárkitől feltegyél, mikor lesz kérdést, mert legtöbb esetben azonnali bant fogsz kapni a srácoktól. Nálam nem ennyire kiélezett a triggerelődés még erre a dologra, de ezt máshol nem ígérem. Igen, feltettük neki az összes létező kérdésünket. Bemehetünk? Olyan itt lesz a másik Chávez? Can I help you, gentlemen? Aha, itt is van.
Gentleman. Az vagyok, az én vagyok. Hello! I'm a gentleman. Nézzük meg a növényeidet. Belenézek a trágyádba, tesó! Azt hitted, nem mi? Elemezzük. Ő jó módú, nézzétek már a kabátját, meg tiszta is amúgy. Gyászol vagy, bűntudata van. Düm. Hopp, megsebesült. Most tanul borotválkozni. Jó, mondjuk ez elég csúri. Szia, Triton! Ez a fia lesz. Ön itt dolgozik? Do you work here? Yes, but part-time only. For I'm also studying botany at the University of London. You're following in your father's footsteps, then that is commendable. Te mondtam, hogy ez a It's gyereke. not my strongest suit, Ja, but mondjuk there nem are volt people who say that I titok, could ha be a good figyeltem manager. volna. Miss White. Who is Miss Margaret White? Szia, Ah, Kiko. she is the young lady who studies with me. Szia, She visits here Ero. sometimes to help out with the greenhouses. In fact, she should be here today. She wanted to work at the seed house. That's the small greenhouse across from the large glass house. Done. Montegno, done. Gyarmati gyűjtemény We noticed kiürítve. that a part of the colonial collection has been cleared. At the moment I'm just dealing with the storage room. I don't know much about the other De rooms. hát más nem is dolgozik már itt. I imagine that your relationship with your father may have been a strained one. Yes. I cannot say that he was a kind man, for he never listened to me at all. Aww. Forced me to work here. Apuci nem szeretett. After his death, I've been pondering it over. Perhaps he wasn't so wrong about me after all. I have to follow his path, and I have to manage Kew Gardens. And I can do it. Gardens. I can be as good as any other who Pew works pew here. pew. Pew Gardens. Would you please tell us about Martin Hamish, the Hamish. deputy director? Tudja, ő lesz a Well, I have to gyilkos. tell you that Mr. Hamish is not and has never been the deputy director of Kew Gardens. My father would not have Hazudott. tolerated it. Indeed? Well, that is most interesting. He told us that he was. Yes, because he believes that the management should be passed down to him now that my father is dead. But in actual fact, Mr. Hamish only has the honor of being the garden's longest-serving employee. In fact, if we are to think logically at all, it should be me who takes over the Hát ez management az. of Kew Gardens. Őt örökli, nem? Do you not have a good relationship with Mr. Hamish? Nyilván nem Sherlock. No We have shit, very little in Sherlock. common. Mr. Hamish loves his plants and Kew Gardens. Szia, Mi cannot say újság? that I Boldog share his pénteket. I see. And how was his relationship with your I father? can see Oh, clearly he now. hated my father. The It was rain obvious. is gone. He would be furious whenever my father boasted of Kew Gardens in the newspapers or at conferences. He was convinced that my father was stealing all of the credit for himself. That my father treated Mr. Hamish in the same way as he treated anyone. Aww. Dismissively. With indifference. Elutasítóan közömböse. Istenem, Thank mint you, ha rólam Danna. beszélnének We shall see you halálom again után. soon. Mindenkivel ugyanúgy bánt. Mindenkinek ugyanazt a megtiszteltetést adta meg, közömbösen és távolságtartóan viselkedett. Szerintem így fog szó. Halljátok, tuti, hogy ez lesz kb. Egy gyászbeszédem. Mindenkivel egyformán viselkedett. Közömbösen és elutasítóan. Olyan szép. Olyan szép. Jó, Alberttel beszéltünk. Pálmaház. Neked is ismerős, mi, Linda? De izgalmas, ez már az Indiana Jones újabb része. Amiben nem tudunk megvizsgálni semmit, ez ki van kötözve. Bondáspartit tartottak itt. Meg BDSM-ezték azt a pálmát, srácok. Csak mondom. According to this, they have light and moisture control in some parts of the building. Wow, az jó magas páratartalom. Nice, Javi. Nice. Mi van ma itt? Nem tudom, ne According kérdezz. to this, they have light and moisture control in some parts of the building. El kéne menni a füvészkertbe. Az olyan szép. The plants were here. All of them were stolen.
Do not touch. Hát ehhez már nem érhetünk hozzá végül is, amúgy megoldották, hogy do not touch. Tacsi. Do not touch. Nagyon péntek van nekem is, igen. No, sok volt a kávé. Itt már jártunk. Nagyon szupi. Mehetünk. According to this, Hoppá! they have light and moisture control in some parts of the building. Dry Tropics Climate Condition. Tuti fontos Dry lesz. tropics. Tuti fontos lesz, és ott egyszer felment. Jaj, szuper kakkerók! Imádom a kakkerokat. These flower pots are beautiful. Hát azért a beautiful-t az erős túlzásnak érzem. Egy Suzuki jel van rajta. Ezek ilyen Suzuki potok. Aloe vera. Aloe vera. De tök mindegy, hogy mondják. Képzétek el, egyszer lehorzsoltam teljesen az oldalamat, és a nagymamám nyers aloét bele a vérző sebbe így belekente az egészet. Az a része itt az oldalamnak tiszta sebhely mai napig. Majd, ja. Dry tropics. Suzuki-s köcsög az. Most, hogy mondjátok, meg kéne itatnom a kaktuszomat. Wow! Smell of burning. Azért, mert égetnek valamit. Tűzrakás. Nagyon szép észrevétel. Nem tudom, eddig nem kellett túlságosan Sherlocknak lenni egyik nyomozáshoz sem. The symbol is not from Kew Gardens. Ez ilyen nagyon kínai volt. Szegény növényke. A protective mask. Oké. Szerencséjük, hogy még itt nincsenek új lenyomatok. Someone set it alight, but it did not burn. A broom handle was half burned. Harry Potter volt, srácok. A door handle? Why would anyone throw such a thing in the fire? The door handle to the colonial collection and that of the fireplace are made of the same material. Tűzrakás, Jeanne d'Arc módra készítve. The plants Reggel úgyis arról beszéltünk. Some have not completely burned. Reggel úgyis arról beszéltünk, hogy én valószínűleg boszorkány lehettem. Haló, valaki? The Valami? remains of a picture frame. Ez csak feltételezés. Az biztos. Hogy én boszorkány voltam, szerintem amúgy ez ilyen fix info. Tuti valami boszorkány lehettem előző életemben. Mert úgy megjósolok mindent, és amit kimondok, az valóra válik. Azért ez elég ilyen. Tudjátok, hogy néha még magamat is megijesztem azzal, hogy valóra válnak a dolgok, amiket kimondok? Meg az álmaim? Álmodok valamiről, az úgy történik? Nagyon sok tornádós álmom van. Colonial collection. Nursery. Seed house. Ventilation system. Néha még én is elhiszem, hogy boszorkány vagyok. Water lily greenhouse. Palm house. Director's office, cloakroom and laboratory. Biztos, hogy nem. A map of Kew Gardens. Biztos, hogy nem, Sziabi. Ez nem így működik, jó? Csak random csak akkor válik valóra, ha random mondom ki ezeket a dolgokat. Hogyha direktbe akarom kólolni, az nem működőképes. Ez teljes mértékben a megérzéseimen alapul. Most a napokban is történt egy olyan, hogy egy teljesen indokolatlan dolgot mondtam. Beszélgettünk, és egy teljesen indokolatlan dolgot mondtam, aminek esélye nem volt, és másnap kaptam egy telefonhívást, hogy hello, mit szólnál hozzá, és én meg így... Hogy mi? És srácok, nem hazudok, másnap hívtak ezzel a dologgal.
amire előző nap biztos voltam benne, hogy 0 esély van. Vagy közelít a nullához. És jó. És ezt konkrétan azzal a dologgal hívtak fel. Az a durva. Hey Grace, boy! Yeah, but call me God ass. A ventilation system. It should regulate the temperature of the staff buildings. Valami kell hozzá, hogy meg tudjuk húzni. Húzd. Gondolom erre lesz valahol hozzá a kerékfogas lófasz. Nem, Snip. Meglátjuk majd, hogy mi lesz ebből. De nagyon vicces volt, hogy ez a no chance, és így... Igen. Mi? What? Nem akarok semmit mondani róla egyébként. Hello, Margaret White, vagy hogy hívnak? Good day to you, miss. You have some very beautiful plants here. Ja, én is növényeknek hívom. Szépek a növényeid, haver. My name is Dr. John Watson. Ó, itt egy John, tessék. Mr. Sherlock Holmes. I am honored to make your acquaintance, gentlemen. My name is Margaret White. Naughty Linda. Excuse me, but are you Sherlock Holmes, the great detective? Yes, I am he. What a pleasure to see you. Éget szagot éreztem. De rájöttem, hogy nyitva van itt az ablak. Úgyhogy valószínűleg onnan jön. Várjatok, haj! Éget hajszag van, ezt meg kell nézem a konyhát. Jó, semmi. Nem tudom, hogy mi lehet. Igazából kintről jön. Ha leég a lakásom mások miatt, srácok, akkor majd gyűjtök lakásra streamben, jó? A gépemet felkapom, hogy abból ne kelljen újat venni. Amúgy ti gondolkodtatok már ilyenenél egy csomószor? Nem, nincs meg a forrás, kintről jön. Valahonnan. Remélem nem a házig. Ó! Szegény család, alultápláltság. Akkor honnan ezek a drága rucik? Valamit nem vettünk észre. Á, itt, nem házas. Yes, a theft of plants. Aggódom ez miatt a szag miatt. Oh yes, of course. I quite forgot about that. Oh, it's quite understandable that you might forget about the theft of the plants. Miért nem mi beszélünk vele? Bejön Johnnak? Yes. The director was a truly good man. Ez úgy néz ki, mint hogyha bevándor. Migráns! Kiürített gyűjtemény. No, I have never been there. Miért nem? Do you work here? Part-time only. I am a biology student. Érieszgetni engem? Brian, köszönöm szépen a harmadik hónap feliratkozást. Köszi szépen a harmadikat, kicsit megijedtem. How well did you know Mr. Montague Dunn? He was a master, a great leader. I saw him almost as a spiritual father. He had an exceptional nature. Oh yes, indeed. Igen, He was always so as much as gaming graphics have improved tremendously, they need to work on matching their voice up to the lips. It's a pretty
Why so? pretty Loved his old son game. dearly and I wanted the think very best it's for him. at least But he 8 wasn't years too old. demanding. So it was really Albert, good who that was time. naturally shy, I think. suffered because of it. I'm happy that it has a synchron, so close enough, right? Most of the doors in Kew Gardens are locked. Do you have a key to this room? Nem házas, de valaki biztos Yes. támogatja. Albert Lol. gave me a set of duplicate keys. He Én agreed sem on vagyok the trial házas, of my és studies feliratkoztok. without Pog! disturbing him. Látom az It is only összefüggést. temporary. Thank you, miss. None of the 3 people who work at Kew Gardens know why half of the colonial collection was Valaki cleared. hazudik. So, someone is lying. Oh! It is obvious. Oh! Úristen. Someone is lying, it's obvious. Nézzük. Materials for college study. They belong to Albert. These leather gloves are new and of good quality. They do not appear to have been Clone is used. enough is good enough. This place serves Yeah. as Albert's office. I think. Close A book enough. about ships. That's Nothing enough at for all me. to do with plants. Könyv a hajókról. Ki hajózik? Nem az asztalt akarom megnézni, hagyjál már. From here, we are unable to see the interior of the colonial collection room. Néha olyan okos Sherlock Holmes. Csak fogom a fejemet. De mondjuk ez így van egyébként az izében is. Ó. Hát jó. Nem tudom miért fontos, hogy azt az ablakot lehet nyitogatni. Mert kiugorhattak innen? Lehet. No way. Az a no shit Sherlock. Nézzük meg kintről. Nem történik semmi. Watsonnal tök felesleges beszélnünk. Hopp, itt volt valami. Ezt már megvizsgáltam. Minden része megvan szerintem. You're here. Menj már What should arrébb! we do next, Holmes? Watson amúgy esküszöm azért van itt, hogy direkt idegesítsen. Az ellopott növények kellenek. Személyzeti épületeit és gyűjts információkat, de lítsd ki, hogyan ölte meg. Hogy ki ölte meg. Nézzük, most voltunk szerintem a Seed House-ban. Ez lesz a nursery? Itt át kell jutnunk. A legvégébe. Holmes! Szia, Quantum! Aha, ezek lesznek a személyzeti épületek. Ez, hogy logged. Ez, hogy logged. Nekem te itt ne lokkoljál dolgokat, légy szíves. Director's off. Érdekes dolog? Mi az érdekes dolog ezen? Water lily greenhouse. Colonial collection. Nursery. Ventilation system. És mi itt az interesting dolog? Mert itt mindent megvizsgáltunk szerintem. Director's off. És azt hogyan jutunk be oda? Elkérjük a kulcsokat. Add meg ide a kulcsokat, haver. Tényleg az lesz, hogy el kell kérni. LOL! Mr. Hamish, can No. you tell us Nem who szóltam. holds the keys to the locked greenhouses? That would be Albert, Mr. Dunn's son. Yes, Albert keeps all the keys, and one can only imagine why. What do you mean? Well, he was never interested in Kew Gardens before. And Kew? now all of a sudden he is trying to act as if he owns the place. I think he wants to take over the 14-ben management szerintem here. valahogy így. He'd do better to leave that to me. He has no experience. No, none at all. Not at all. Not at all. What is your opinion of Albert as a student of botany? He's useless. I often tell him so. And Ezek I can utálják only give him egymást, elég cleaning durván. tasks. Botany is not his life's work, and his father well knew it. He was furious about it. He was. Oh yes, he forced his son to work here, and he never missed an opportunity to criticize him publicly. Are you able to elaborate on that? Well,
For example, with our last Tereli a exhibition gyanút. here, Mr. Dunn had Albert make a presentation 14, akkor jól mondtam. But then, while the lad was speaking, Mr. Dunn interrupted him, asking him difficult questions, making him look like a failure. It was with the intention of making a fool of him, Mr. Holmes. That must have been terribly humiliating. Yes, he was crushed and had to leave. Everybody was making fun of poor Albert. That is, except for Miss Margaret White, who was such a nice lady and who always takes pity on Albert. Vagy szerelmesek egymásba. És azért jár igazából ide Albert, vagy szerelmes Margaretbe. White. Would you tell us more about her? She is a student who works here part-time. She is quite charming indeed. She possesses a great Neki is talent bejön. for botany. You should take a look at some of her experiments that she carried out in the laboratory. Ah, if only she were not so naive. Why naive? The Oké. way she used to flutter around Mr. Montague Dunn. And why, he couldn't help but be flattered by all her attention. How could an intelligent woman Büdös such as Miss emberek White vagyunk. not see through his game? I can only scratch my head and wonder. Thank you, Mr. Hamish. We shall continue our investigation. Akkor menjünk Alberto Del Riohoz. És próbáljuk meg elcsorni a kulcsokat. Hol vagy, fiam? Mert Do you hold the keys to all of these locked doors? Yes, you can have them. But I cannot give you the keys to the cloakroom. The employees' effects are private. I am sure you understand. És akkor ők hogy jutnak be? Hogy csak neki van Thank you, kulcsa? young man. We shall see you again soon. Soon. Nekem akkor is be kell oda jutnom amúgy. Le van szarva. Ó, várjatok, itt valamit kihagytunk. For Albert, compiled by Martin Hamish. Sweep out the palm house, scrub the toilets, clean the storage shed too. Háromszög apa, fiú és vágy kisasszony. Szerintem amúgy tuti. És ezért ölte meg a fiú az apját. Itt van még egy Times magazin. Tuti ezért ölte meg az apját a fiú. Oh! Az előbb még locked volt. Betörtem, srácok. Oké. Ez mi a fene? Nem ezzel kell. Itt 3-at próbálunk. Valószínűleg itt is 3 lesz ilyenkor. 4. Aha, értem már a logikáját. 4-et kellett volna. 2, 2, 3, 3. Akkor most 4. Ott is 4. Cselezzárom. Tetszik amúgy. 5-öt kellett volna. 2. 2. Ez jobb, mint az forgatás, amikor Watsonra kellett váltani azért. 3. Itt 5 kell most. És akkor ott is 5. A másik oldalon. Nem volt túl bonyi. Az nagyon nehézkes volt, maga a mechanika is. Szörnyű. De tetszik amúgy, hogy új mechanikák vannak játékokban. Kedves barátom, kérem engedje meg, hogy kifejezem csalódottságom az utolsó levele kapcsán. Azért fizetem önt, hogy megvédjen engem, nem pedig azért, hogy megvádoljon. A Kew Gardens egy királyi intézmény. Megkaptuk azt a nagyszerű lehetőséget, hogy beutazzuk a világot és megmentsük a rendkívül értékes, ritka növényfajokat.
A feladatunk az, hogy megvédjük ezeket a fajokat, mégpedig azoktól, akik esetleg kétes célokra akarják felhasználni őket. Annak az isteni szindikátusnak, amelyről beszélt, nincs joga az ilyen értékes növényeinkhez. Emlékezzen a 89. június 14-i esetre. Azért még egyszer tisztelettel meg kell kérnem, hogy a Kew Gardens nevében hitelesítse a növényekre vonatkozó engedélyeket. A dokumentumokat hétfőn küldték el önnek. Utóirat, találkozunk kedden a Bullsban, mint mindig. Done. Ezt a levelet nem nagyon küldték el, hogyha itt van még. Csak mondom. Dan, megkérlek rá utoljára, hogy add vissza a testvéreinket. Jogtalanul vannak a birtokodban, nem tartoznak hozzátok. What? Ez a kínai cseréplól. Az úgynevezett engedélyed hamis hazugságok mögé bújsz. A hazugságot nem kell részleteznünk, beszámoltak róla a sajtóban június 14-én. Visszataszító, amit tettél, biztos lehetsz benne, hogy mi soha nem hagyjuk el a családtagjainkat, megbízunk benne, de már bánjuk az isteni szindikátus. What? I suggest that we don't tell Miss Margaret White about this document. Miss Margaret White a tartozása Dan felé. Egy szobakomplexum bérlése az Oxford Streeten, oktatási ösztöndíj a Londoni Egyetemen, a Hamiltonnál nyitott kredit, Redigan House szabók és a Burton Sun luxus ékszre. Damn, bitch, damn. Tuti, mondom, hogy szeretők voltak. A photograph of Montague Dunn and Reynold Hamish. Easy szeretős történet. De jó, ott van a top hetje. Neki is van. A új növényfajok. A Kew Gardens csapata örömmel jelenti be az új az új árpafajta sikeres kitenyésztését. Nem tudok olvasni. Az árpa teljesen ellenálló a hideggel szemben, ennek a fajtának a neve szibériai árpa. Mr. Martin Hamish, a Graft büszke művelője, jövő hétfő reggel sajtótájékoztatót tart a témával kapcsolatban. Ok. De ez nem olyan jó? Hát nyilván, mert nem az Inbook Simon van. Nyilván nem lehet olyan jó. Egyértelmű. És mit kéne még megnéznem? Hopp, a levelet. Drága Margaretem, a legutóbbi beszélgetésünk után úgy vélem jobb lenne, ha felhagynál a Kew Gardensben betöltött pozícióddal. Ahogy azt te is elég nyersen kifejtetted, már nincs szükséged a támogatásomra. Ahogy mondtad, nagyon is képes vagy kiállni magadért ebben a világban. Most visszaadom a szabadságot, és semmi más nem kívánok, csak sok szerencsét. Szakítottak. Tuti a ribi volt. What does mozdulj mean? Move. Move. It's just move. Champagne. Montague Dunn had good taste. Az biztos. Senki nem szereti a pezsgőt. Hoppá, ez ennyi volt. Hát... Igazából akkor mindjárt végeztünk is. Várjatok, végeztünk is az irodával. Kiábrándítóan kevés dolog volt benne. Ezt kinyitottam megint, csak azt kell, hogy mondjam. Betörtem, vagy mi? Szóval működik? The gold is almost immune to chemical attacks, so it may be a valuable auxiliary for various experiments. Van kulcsot hozzá, de írt, hogy logged. Vagy csak véletlenül elég, vagy túl gyors voltam, túl hamari. De azt mondjuk, csak hamari voltam. The bottle is no longer here, but it is possible to detect a faint scent. We need a good nose. Jó, igen, azért mondom, hogy hamari voltam valószínűleg. Egyetemi tankönyv. Cambridge University. This student's book belongs to Albert. Repeat. Hoppá. Chemicals. A sufficient quantity for some serious. Jó sok minden van itt, baszki.
Képletek. Vagy szeretnéd megnézni a képleteket? Védőfelszerelés. Egy hiányzik. It appears as though the protective equipment is missing from here. Megnézzük neked, Lajes, ha szeretnéd. Gloves, waterproof aprons, everything one might need for self-protection. Látjátok, el is fogyott az összes energiám, nincs baj. Másik szobába jártunk. This is a table for experiments. Ó, de menő mikroszkóp. Only this one is kept in good order. Ó, most beszólt a bútoromra. Mr. Arms. A phonograph used for voice recording. Remarkable. Yes, this is quite a modern laboratory. És miért van ott egy stetoszkóp? Mehet. Szóval most arról beszél, hogy a növények kommunikálnak egymással nyilván. Jó, jó. Ez korábban volt. Bizonyíték szükséges. Mihez? Szóval még itt valamink nincs meg. De átnéztük a szobát igazából szerintem. Hopp, az ott mi? Ó. It does not matter. We will open it. Nem szerint, majd kinyitjuk. Ezt már szeretem. Hoppá! Oké, ez már bonyolultabb, ez tetszik. És nem feltétlenül az mozog, amelyiknek kéne. Király. Oké. Zöld kell nekem. Hogy ez így mozog, oké. Nagyon szuper. Meg is van oldva. Nem volt nehéz. Open. Bírom ezeket a izéket amúgy. Miss White's locker. Apparently Miss White is a capable student. Hát nyilván, ha Sugar Daddy-e fizeti neki. A draft of the letter that Miss White sent to her parents. Kedves édesanyám és édesapám, vonakodva írom ezt a levelet, segítségeteket kérve. Tanulmányaim és lakhatási költségeim drágábbnak bizonyultak, mint amire számítottam. Ezért attól tartok, hogy hosszú távon nem fogok tudni boldogulni. Hát nem, Sugar Daddy, teljes mértékben. Tudom, hogy voltak nézeteltéréseink a múltban, de bízom benne, hogy nem lennétek olyan szívtelenek, hogy hagynátok a lányotokat pénzhiány miatt megbukni. Hogy lenne már pénzhiányos? Le akarta húzni a szüleit. These jewels must be worth a small fortune. Rémi! A vanity purse. It is of high quality. Érdekes. Margaret, meglepetéssel fogadtuk levelet. Hogy jutott eszedbe, hogy pénzt kérj tőlünk egy év után, ami azóta eltelt, hogy elmentél is? Eszedbe jutottunk volna?
Soha nem osztottál meg velük semmilyen részletet az egyetemi sikereidről, és most mégis úgy döntöttél, hogy megteszed? Feltételezzük, hogy szégyelsz minket, mert nem tartozunk ugyanabba a felsőbb osztályba, mint az új barátaid. Igen, mi szegény emberek vagyunk, de meg kellene tanulnod a családodat előtérbe helyezni. Ahogy mi otthon mindig is tettük, valamint mindig odafigyeltünk a jó hírnevünkre, de úgy tűnik, hogy te azt már eljátszottad a munkadódnál, Mr. Dannal? Nem, Margaret, te vagy az, aki miatt szégyelnünk kell magunkat. Olyan, szia Richardon! A szüleid. mondom. Ez egy ribi. Kedves Margaret, tudom, hogy mostanában pénzügyi gondok nyomasztják önt. Kérem, hadd nyugtassam meg, hogy nem hagyom ilyen dilemmában szenvedni, gazdag családból származom, megtiszteltetésnek venném, ha elfogadná a segítségemet. Odaadó szolgálja Albert. Ez tuti, hogy egy apa-fia Margaret szerelmi háromszög. Ez pont úgy hangzik amúgy. Tanulmányok, család. Semmivel nem függ össze, nagyon jó. Eltanácsolás, White is Dan, de melyik Dan? Miss White és Mr. Dan között nemrég nehéz eltérés volt. Dan azt tervezte, hogy elbocsátja White-ot a Kew Gardensbe betöltött állásából. Akkor még itt van egy olyan, hogy Margaret White tanulmánya és társadalmi helyzete teljes mértékben Dan vagyonától függött. Hát amúgy eléggé úgy tűnik, igen. Mérgezést még nem lehet összekapcsolni senkivel. Na nézzük, tovább kutakodunk. Szeretem átúrni mások személyes holmjait, annyi minden kiderül róluk. A review on rare and exotic plants. Martin Hamish has written several pieces. Úgy tudhatsz meg a legtöbbet egy emberről, hogy átúrod a személyes dolgait. Szép volt, szumós. Főtitkár úr, a Kew Gardensben a közelmúltban történt események arra kényszerítenek, hogy megújítsam pályázatomat a vezetői pozícióra. Amint azt már korábbi leveleimben is kifejtettem, úgy gondolom, hogy erre senki sem alkalmasabb posztra. Amíg Mr. Dan él, megértettem, hogy fenntartással fogadta a javaslatomat. Politikai okai voltak, ezért örömmel tettem eleget kérésének. Most azonban a Kew Gardens rendezetlen. Hogy nézhetném ezt tétlenül? Hogy hagyhatnám tapasztalatlan, motiválatlan emberek kezébe? Minél sürgősebben hozza meg döntését, hogy teljes mértékben az előttem álló nemes feladatnak szentelhessem magam, és megszabaduljak ettől a bizonytalanságtól. Nagyon pályázik az állásra. Ez Margaret? Father and I, Kew Gardens. Ó. Az apja is itt dolgozott. Ó. Ezt gyorsan átnéztük, nézzük Alberto Del Rio szekrényét. Ó, Albert szereti a hajókat. Albert Dunn has a great passion for shipbuilding and the sea. The daughter of the sea. Nem vették fel. Királyi haditengerészete, tiszthelyettes iskolája, toborzó központ London. Uram, sajnálattal közlöm, hogy a felvételi vizsgákon elért kiváló eredményei ellenére nem álmodunkba felvenni őt a királyi haditengerészet iskolájába. Édesapja, Mr. Dunn kifejezte szándékát, hogy önre bízza. A Kevi királyi botanikus, a Kewi, egyértelművé vált, hogy nem engedné el az egész éves tengeri kiképzésre. Kérem, fogadja minden jó kívánságunkat a Kew Gardensben töltött jövőjéhez. Ez milyen aljas, nem engedi az apja azt csinálni, amit akar. Ezt úgy utálom. Mi köze van a szülőnek ahhoz, hogy mit csinál a gyerek? A picture of Miss White and Albert in front of the University of London. And they seem to get along. Édes hármas, apa, fia, Margaret, lánya. Édes hármasban tolták, szerelmi háromszög. Azt mondták. Hoppá! This is a table for experiment. Ja, azt hittem, hogy izével, Watsonnal beszéltem. Már meglepődtem, hogy Watson valami értelmeset akar mondani nekünk. Nyilvánvalóan tévedtem. Mi újság, Greg? Hogy vagy?
Na nézzük. Használj Tobit! Tobi! Kucsikázunk! Kutyi! Hol van? Baker Street. Na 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 na. Dogo! Gyere, Tobi! Jó fiú! Tobi, jó fiú! Jaj, várjatok, tudja, hogy az archívumban meg kell nézni ezt a cikket. Aha. Én hogy vagyok? Azt hiszem jól. Kicsit untam magammal. Ellopott könyvek listája. Nem hiszem, hogy az újságok között kell nézni, hanem az enciklopédiák között. Ja nem, az izék között lesz. Tanulmányok között. Mérgek és toxinok, igen. That is not the one. Hát ez tényleg nem az. Kriminalisztika, harcművészet, jelek és szimbólumok, az nem hiszem. Kémia. That is not the one. That is Mindenre rákattintunk. That is not the one I need. Aha, oké, akkor nem itt lesz. Toxin! A nagy szemedben érzed magad? Technológia, történelem, gyógyszerek, botanika. Ez lesz az. Kutyával kell menni, doggo, aha. Ezeknek a növényeknek van egy bizonyos közös, többé-kevésbé változó mérgező hatása. Csak az első három lehet veszélyes az emberre, különösen a Florem diabolica, benne van a nevében is. De csak nagyon speciális körülmények között. A növénynek reagálnia kell egy agresszív folyamatra, amely ellen a halálos spórákat bocsát ki. Hát jó. Jól hangzik. Most mit keresünk? Szimbólum egy törött vázáról. Jelent is isteni, ha nem tévedek. Nem hiszem, hogy az újságokban lesz. Művészet és építészet. Városi gazdaságtan, technológia, történelem, gyógyszerek, botanika. Hát... nem hiszem, hogy az enciklopédiában lesz. Kutatás. That is not. Hát azt gondoltam, hogy that is not the one I need. Jiu-jitsu. That is not the one I need. Itt van az isteni szindikátus. Növénytisztelők skolasztikus isteni szindikátusa. A szindikátus tagjai Trevant, az Isten királyt imádják. God King Scoward. Bocs, ezt csak a babosok értik. Arra törekszenek, hogy lelki békét szerezzenek, és megszabaduljanak az anyagi világtól. Ezért minden nagy lelkű adományt szívesen fogadnak. Hogy mi? What? Szia, Slytherin. What? Here it is. So tipik. The Divine Syndicate is not a supplier to Kew Gardens. Besides, there is no address here. Gondolom ez is itt lesz kutatások között. Jaj. Ló, kis hamisak. Tipik egyház. Seymour's Garden kertészeti felszerelések és kellékek. Prémium minőségű áruval látjuk el minden kertészeti, kertépítési és faanyag igényét, homok, föld, edények és bármi más, amire szüksége lehet nagy választékban házhoz szállítással. Here it is. Ez egy reklám, lényegében. Na, még keressük meg a cikket. 89. június 4. Viszketett a fülem.
Nem. Cleveland Street-i botrány, nem hiszem. Ez lesz. Botrány az isteni szindikátusban. Szia, Rabbit! Nem tudom. Nagyon-nagyon régen volt utoljára olyan kártyám. Az isteni szindikátusra van Isten király követői a Charlton Road 48 Grosvenor Street-en találhatóak. A növények és különösen a fák védelmezői ellen jelenleg közigazgatási vizsgálat folyik. A szervezet vezetőit pénzügyi visszaélésekkel gyanúsítják. Lehet, hogy ezt a vizsgálatbírósági tárgyaláshoz vezet, eközben sokan felemelték hangjukat a vizsgálat ellen, és elítélték az államot. Valójában ez a magánszervezet, amely a természetvédelmét tűzte ki céljául, számos befolyásos személyét, köztük az ellenzéki párt politikai képviselőit is magában foglalja. Szóval ez megint ilyen politikai botrány. És így Moria. Na de Watson! Te vénkujon! Someone should take Toby for a walk. Have you found something interesting? Watson, te vénkujon! Ellopott halálos növények, mérgezi is, nyilvánvaló az összefüggés. A gyilkosságot azok követték el, akik ellopták az egzotikus növényeket. Hát, nincs több összefüggés jelenleg. Te vénkuljon! Ezzel el is fogyott. Az innim. Come on, Toby. Come We have on. some work for you to do. Let us go to Kew Kutyizok! Gardens. Nappal nézi a csillagokat? Ja, tökre. Előbb Kew Gardensbe megyünk. Jaj, jön Tobi, és nézzétek, ott utazik velünk. Jaj, de aranyos kutyuli. Gyere, kutyi! Kutyi! Oh. Na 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 na. Na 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 na. Ezek ilyen nappal is... Jaj, értem, ez nappal láthatóak csak. I feel so unsure as I would take your hand and lead you to Let us the take dance floor. Toby to the laboratory. Vigyük Tobit. Search, Toby. Search. Jó, megyek. Jaj, nézzétek, kutyuli! Gyerünk, Tobi! Adj nekik! Jaj, hiszem, hogy lengedeznek a kis fülei. Eskü, ez a legjobb rész az egész játékban. Amikor Tobival kell keresni. Úgy látszik, hogy értelmesebb kutyi time ráadásul, mint az előző. Amit magamtól is kitaláltam. De ide vezet. Eltévedtünk. Valamit el van rejtve. No! Na ez most volt értelme, hogy kutya. Congratulations, Toby. Now let us see what you have found. Oh. This is the bottle that was used in the laboratory. It was buried here. Multi, köszi a csírt. There is still some liquid Köszi. remaining in the bottle, with gold flakes. A tiny caterpillar. Not surprising to see one in a garden, but Nem volt at the bottom of ijesztő. the bottle. Á, nem. Kösz. Azt a kúra, rám sikít, baszki. Hozd ide Tobit befejezve. Nagyon szuper.
Putyi jobb kopó, mint Watson is hasznosabb, igen. De az milyen fény volt ott a padlón? Ki volt az a bátor? Ennyire nem ijesztő a kutya? Lol. És tényleg. És akkor mi van? Tobi nem verhat rám egy kicsit? I feel so unsure. Szia, Viktor! This place is beautiful, Holmes. Wow! Its atmosphere is remarkably soothing. Jaj! Let's find someone who could help us. Oké. Igen, Sir Robin a bátor. Hát ez marha jól néz ki, de jó az a kis fa. Úristen. Ez a fa nagyon menő, srácok. Hopp. Cserépdarab, törmelék. Hopp, már is találtam valamit. Ó, loptak növényeket. Fragments of a flower pot. A fragment of a flower pot. Azt már megtaláltuk, úgy látszik. De jók vagyunk. Egy nyomozó zseni vagyok, sráca. Vagy két nyomozó zseni is igazából, ahogy így nyomom az ipart. Itt nél is lesz, nem hiszem. My name is I am exalting the sap. A while can you wait? From the trace of elements and moreover from the quality of the ambient geotropism. Szia Zoli, te vagy a legjobb, Watson. Please, mind my gravitropism. Its balance. Do not disturb. Do not disturb. Is most definitely the word. There. Completed is the symbiosis. Welcome you are. To introduce myself, I am the Green Grand Mystic. Ekkorát még nem hazudtak the nekem. Green Grand Mystic himself. This Az jó, is nem? me. Who am I speaking to? No. We are two gentlemen who are extremely interested in the vegetation philosophy that is advocated by this establishment. Listening to you, I am. Amúgy Zoli, itt is, látod, itt vagy. Az a nyaktetkó. Ez tetszik. Nem is mondtad, Zoli, hogy szerepelsz a játékban. Kémiai kísérletek. Ó, ez elég gyanús. Do you have friends at Kew Gardens? None. Not worthy there. Jaj, nincs nálam innivaló. Nevertheless, we have seen Kew Gardens flower pots in your yard. Ahhoz ki kéne mennem. Konyhába. What? Our sacred place you permitted yourself to search. Sacrilege. No, really now. Azon, hogy mindenhol ott vagyok, én nem lepődök meg, te lepődsz már meg. And we believe the pots we found here. Jaj, köszi Zoli a csírt. Nem tudom, múltkor is valaki megszólt, kész ott van Zoli mögöttünk. Megnézem, mi van? És csak egy ázsiai random csávó volt. Mindenkivel annyira mémeljük ezt, hogy kész ott van Zoli. For the exhibition at his greenfly-infested gardens. But he never gave them back to us. Excuses and imbecility. So we went in and saved them. I see. So Szerintem már mindenkivel ezt mémeljük kb. Then it means, I get it. Bravo, Holmes. Bravo! I think the case is solved. No, we did not steal. We saved. Ajaj. As a matter of fact, we were unable to find our 3 plants. I beg your pardon. And yet, you took all of the exotic plants from the stand. They had disappeared. It was the least we could do.
Igen. Stole our sisters, so What we is stole it? theirs. Körülnéznénk. We should like to take a look around, to immerse ourselves in the wisdom that emanates from here. It is a school of anastomosis, the divine scholastic A syndicate vegetáció. for vegetation Na, én is variation szoktam vegetálni and itt a gép előtt néha. meditation. Ha ez számít. The divine syndicate. Glory to the eukaryotic. Only true Milyen szavakat használ. those whose hearts are ready to spermatophise Bakták. in sharing of knowledge are permitted to physically enter Spermatofízis. the kingdom and its wisdom. And to be permitted, you must Érdekes. yes. Szerzsék jó mérekeverők. Green Grand Mystic, we are ready to become devotees and gain access to your temple. What is To the your name of temple. our Lord, our God King? Skóvad! Mi a neve? Trevan. Our God King's name is Triwan, Green Grand Mystic. Egy áldozít éjszaka után én is csak vegetálok a gépen. Ah, de elég volt egy igazán átbulizott éjszakám. The wisdom place. Holy donation can you make whenever you so wish. Ból. So much. I pray you to taste our fertilizer substance. From the burdens of life it helps to free. But of course. Of course. Sap, it is called. It is near the entrance. Well, we will leave you to your meditation. Meditation. A gravitation. Na nézzünk körül, utána majd jól meganalizálom az eseményeket. Ó, igen. Reméltem, hogy meg lehet húzni a gongot. Na, keressünk Lajesznak egy nőt. Hát te nem nézel ki túl nőiesen. Ne haragudj, haver. That should be the raw sap that the Green Grand Mystic spoke of. Ó! It is rather delicious and of an excellent quality. Miért tettük My meg? word, Holmes. Their sap is like a form of cocaine. Ezért tettük meg, mert kokó. Király! Az tényleg nyers. Szóval ezek folyton be vannak kokózva. to make a donation? Glory to Triwan! This must be Triwan, the divine... Király! Megint több porosztunk, így van. Oh! Jaj, pukimanó! Szóval köszi szépen a puki These three csírt. plants are identical to the ones shown at the Le is exhibition. köptem magam. I shall take them. Köszi szépen a puki csírt. Ó, ellopjuk a növényeket. Szia, Teki! A tropical plant, nothing of interest. Ó, A tropical plant, nothing of interest. semmi érdekes. Jaj, de aranyos ez a növényke. A tropical plant. A tropical plant. Foxy után pukiznak, ez új nekem. Nem, hogy pont a kokó meg a heroin a székrekedést okoz? Plant, nothing of interest. Na, én nem tudom, ez kérdés. Csak láttam a Trainspottingot. Neked is egy haverod mesélte, igaz, Lajesz? Pokiminátor! Lol. Caterpillars. They are raised as food for certain plants. Let's take them. Lol, elvittük a növényeket. Vagy a bogarakat, állatokat, kukacokat! Bocsánat, eszembe jutott a szó, kukac? This Jó van, nem vagyok rád kíváncsi. Nem ide. Főleg nem idejék a kedvenceim, tudod jól. Na nézzük. Miért maradt itt? Nézzük meg ezt a növényt újra. Ezt nem etethetem meg? A tropical. Nem etethetem meg. Nézzük csak az összefüggéseket, mert itt van közben új. A szekta mindent ellopott. Ellopta az összes növényt, a kiállításra belétve a halálos fajtákat.
Isteni szindikátus halálos növények kivételben mindent ellopott a kiállításról. Szerintem így. Nem hiszem, hogy ők lopták el. Van 3 növényünk, amit vissza kell mennünk megvizsgálni szerintem. Mint visszamegyünk a Baker Streetre, hiszen úgyis el kell vinnünk a morzsit, Tobit. Nem morzsinak hívják, na. Átnevezzük. Morzsinak hívták a kutya, nem, az Pamacsnak hívták, hát akkor nem tudom. De Morzsinak is hívták egy kutyánkat. A Puki csírt, köszönöm szépen, Zoli! Akkor, ha még valaki Puki csírel, ez Puki vonat lesz, csak mondom. This is the bottle that we found hidden at Kew Gardens. Let us use a pipette to take a sample of the liquid. Legyen Puki a neve, oké. Nekem tetszik. Belevesszük egy ilyen kémcsőbe. Puki máné, az. Az igen. A colorless water-based liquid. Wow. Mi maga kémikus? Quite a strong floral aroma. Hát mert ezek növények, igen. Holmes? What are you doing? It has a bitter taste. What if it's poisonous? Did you ever see poison stored in enormous jars like that? Anyway, there is a doctor nearby. Ez nem a legjobb What do you think it is? indoklás. It is some kind of organic compound. Let us vaporize the liquid and see what happens. Meghittuk. Gázigő. Elpárolgott majdnem, valami kicsapódott belőle. Small colorless crystals. Colorless tiny crystals that are soluble in water with a floral smell and a bitter taste. Watson, could you pass me that small bottle, please? Of course. Ez micsoda? Holmes, do you know what it is? Wagner's reagent. There was a label on the bottle that you passed to me. No, Holmes, I meant the bottle you found. Let me add the reagent and see if there is any sediment, and then I shall tell you. Hogy ért Holmes mindenhez amúgy? Hihetetlen. I need to take a pipette and make several drops. Hihetetlen, hogy mindenhez ért. Nem sikerült oda kattintani. Oh-oh. Red sediment, just as I suspected. Na megint a vörös This liquid üledék. is of organic origin. It contains some alkaloid. Most likely it is unstable, and that is why there is a quantity of gold dust to prevent contamination. Aha. This mixture is probably a fertilizer. Someone was carrying out unusual experiments in the garden's laboratory. Aha, oké. Gondolom. Jó, mondjuk jogos. Gyanús összetevők, mérgezés. Készíts elő a kémiai laboratóriumból származó alkaloidot és hernyókat végez. Ez megtörtént, nem? Ó. Nem kísérleteztünk már eleget éppen? According to the deadly plants information, in order to perform our experiment, we will need fertilizer and food. Hernyók. Caterpillars should do nicely. According to the deadly plants information, in order to Műtrágya és táplálék. De hát miszénk az már van. Na várjatok. Akkor mi vissza kell mennünk izéért? This green grand mystic fellow seems what should. Jó, akkor vissza kell még mennünk, gondolom, a Gardensbe. A Crew Gardensbe egy kis műtrágyáért talán? Jó kérdés. Szerintem műtrágyáért megyünk.
Eddig ki a gyalús? Hát ezekben már nem lesz pillangó, ez így van. Nagyon hosszúak most a töltőképernyők. Ennyi idő alatt ténylegesen odaérünk fizikálisan. Jaj. Mindenki? Hát azért mindenki csak nem. Adjál műtrágyát, légy szíves. Mr. Hamish, was someone from your family connected with Kew Gardens? Family? No. I'm the only one with a passion for botany. Szobordarab, fénykép apáról és fiúról. I do not think so. This photograph of you and your father at Kew Gardens suggests the opposite. Ajaj, tényleg nem Do volt. tell us more about your father. He was, indeed, the greatest botanist of his time in the British Empire. He worked Akkor miért together with hazudott az Montague előbb? Dunn until the end of his life. He brought me in at the age of 12. Did he get on well with Mr. Dunn? No, I couldn't say that. They expanded Kew Gardens together, that was all. Hmm. And it was all my father's work. For Dunn, Akkor ez always lived egy, the hard life. igazából ez egy So Mr. indíték. Dunn was not helping your father. Oh yes, he provided the Ő? financial support. Lehet, most As kaptuk meg far az as he was indítékát. concerned, that fulfilled his role. De szerintem a szerelem miatt gyilkoltak megint. He declared himself as the master of Kew Gardens. Fame meant nothing to my father, so it was easy for Mr. Dunn to take all the credit. Ja, semmi Are you nem aware számított of a hírnév, the csak a Divine növények. Syndicate? The divine what? Is this a joke? No, I am quite serious. What a ridiculous name. Anyway, I have never heard of this syndicate. Thank you, Mr. Hamish. Hogyan nem We shall hallott még continue a our szindikátusról? Hagyjuk már. Hagyjuk, mert ez mekkora kamu. Ez nekem full kamu. Szerinted is a szerelem? Mindig azzal basszák el. I perceive that you are passionate about the Royal Navy. Passionate? No, not really. I like ships, that is all. Are you Kamu? quite sure? You do not seem to be so interested in plants. It's difficult, that's all. My future is here. It has never been about anything else. Ah. Hol van a remények? And yet I know that the Royal Naval College rejected your Hazudik application. hát, mind a Oh, kettő. you truly are as clever as they say. Yes, that's correct. And in fact, my father was strongly against the idea. He did his best to ruin my plans, although I almost did succeed. Az is gyanús, hogy rögtön megborotválkozott a Chávez. Mert ugye itt a csaj, akit meg akar dugni, mármint meg akar margaritázni, és ezért borotválkozik annak ellenére, hogy 2 napja ölték meg az apját, akinek a halálát le se szarja. Ő igazán hagyta el magát. Megmargaritázza. Tell me, have you ever heard of the Divine Syndicate? No, I cannot say that I have. Mi az, hogy senki nem hallott a We shall see you again szindikátusról? soon. Az palacsintáz, igen. Ez hülyeség. Albert indítéka volt rá, hogy megölje az apját. Dan meghűsített Albert álmát, hogy belépjen a tengerészethez. Bosszút állhatott volna. Átvehette volna a helyét, de őt sose érdekelte igazán. Ez, szóval nem hiszem, hogy ez lenne az indíték. Hoppá, megint kiléptem. Inkább Hamish akkor már. Vagy ugye a fiúnak lehet még a szerelmi szál az indíték szerintem. Hamishnek volt indítéka, úgy vélte, hogy Dan tönkretette az apja és az ő életét azáltal, hogy megfosztott őket érdemeitől. Szerette volna átvenni az igazgatóságot, de nem tudta, hogy lehetséges, ami... De akkor miért most mind a 2 öreg kutya? Az öreg úgyis hamarabb lábal el valószínűleg, mint Hamish, szóval ezért nem gondolnám, hogy ez lehet az ok. A nő az még gyanús. A nő miért kért pénzt a családjától, amikor ki volt tömve, mert a csávó sugar daddizte őt? Kb. Dan volt a sugar daddy-je. Gondolom meg akarta szakítani ezt a kapcsolatot, és ezért a nőnek lépnie kellett.
I guess so. Beszéljünk csak, Csajci. The Divine Syndicate. Does that name mean anything to you, by any chance? Not at all. But it is a very... Senki nem hallott róluk? Ok. Thank you, miss. Poor Mr. Montague Dunn. Very pretty name. Heh. From here, we are unable to see the interior of the Colonial Collection Room. This is one of the outlets of the ventilation system. Szellőztetőt lehet meg kéne nézegetni. Miért jó, hogy az ablakot ki tudjuk nyitni? Hol van még a szellőztető? Ó, azon keresztül be lehetett juttatni mindenfélét. Várjatok, valamit itt nem találtunk meg szerintem. Megvizsgáltam. Vannak még dolgok, amiket nem sikerült megtalálni. Ez fix. Szia, Nával! Én sosem elég. Az így van. Érdekes dolog, de mi az érdekes dolog? Dry water reserve. Director. A map of Kew Gardens. Ventilation system. De mi itt az érdekes dolog, ami nem hagy nyugodni minket? Directors. Viszket a nózi. Érdekes dolog. Érdekes, hogy itt van érdekesség. Itt nincs semmi. A water tank. Oké. És miért érdekes a water tank? Ventilation system. It should regulate the temperature of the staff buildings. Érdekes dolog. Aha. Ki? Jó kérdés, hogy miért. Nézzünk még egyszer körül, szerintem valamit kifelejtettem itt. Menj már innen, Watson, mindig útban van. Ezt megvizsgáltuk. Hakkerek, azt megvizsgáltuk, cserepeket. Nagyon jó, ezt megnéztük. Hopp. Water Lily Greenhouse. Jó, Water Lily Greenhouse. Innen indultunk. Rendi check. Innen lopták el a növényeket. Kéne valonnan szereznünk műtrágyát amúgy. Van valakinek otthon? Leltárba? These plants come from all the territories of the British Empire. Nagyon izgalmas. Menjünk tovább. Water Lily Greenhouse. Ezt se vizsgáltuk meg, lol. Itt nincs semmi? Valami kimaradt. Hol vannak a szellőztetők? Ott. De úgy látszik, hogy nem tudom megnézni a szellőztetőt. Excuse me, but I have to tidy up this room. Jó, takaríts csak. Ezt már megvizsgáltuk. Valahonnan szereznünk kell egy kis trágyát. Megnéztük. Az most nem segít, lol. Itt nem vihetek el egy kis valami fát, vagy ilyesmi? Fonográfhoz bizonyíték szükséges.
Oké. Study report. Nagyon jó. Study report. Semmi más nincs itt. Ehhez valamilyen bizonyíték kell még. Hát akkor szerintem haza kell mennünk. Hát ha van valami, amit nem vettünk észre. A tűzben nincs semmi? Nem. Az archívumba kellett megnézni valamit? Just be careful with the plants. Ja, jó. Jó, mindjárt iszom. De ahhoz ki kell mennem. Egy kis indivalóért, amihez semmi kedvem. Hernyókat is. Mi az, hogy készítsem elő labirintumba származó alkaloidot? Hogyan? Menjünk haza. Baker Street. Hozok inni. Remélem nem török össze több poharat ma. Mert a lámás poharamat viszem, a lámás kapkást. Szerencsére nem léptem bele egy üveg szilánkba sem. De ha beleléptem volna, mindazok hibája lenne, akik kiváltották az ivást. Csak mondom. Ti lennétek a hibásak. Ahol? Ó, igen. Hoztam is inni. Na. According to the dead. Érdekes íze van ennek a kólának. Ja, ez az előzők. 3 karaktert még nem azonosítottunk be. Egy későbbi eset. Ó, akkor ezután még egy eset lesz. Izgi. De honnan szerzem be a növényeket? Az előbb behoztunk egy csomó növényt. Jó a játék, nagyon. Nem csoda, hogyha kedvet kapsz hozzá. Menjünk el a Scotland Yardra. Azt szerintem a room hiányzik belőle. Hát ez az, már csak akkor változtassanak a Coca-Cola receptúráját, hogy a kanyt akarják visszarakni bele. Nem? Tök egyértelmű. Ó, van valami bizonyíték raktárban? Ezt sose néztük meg, oké. A membership card for the London Crest Club. Jaj, de jó, hogy valamit találtunk. Szóval nem rabolták ki, nem kellett a pénz annak, aki megölte. Címzett Mr. F. Wayne, a Wayne és fiai nyomda igazgatója, barátom. Kew Gardensben megrendezett nagy kiállítás plakettjai. Nagyon szépek, de bizonyára felesleges megemlíteni az összes munkatársat. A nevem önmagában is elegendő lesz. Ok. Ez kicsit nagyképű. Hoppá. Ja, most nincsen senki a fogdában, aki nekünk kell. Szóval ez egy kicsit nagyképű, de ok. Azt már megboncoltuk. Na jó, kibaszottul nagyképű. Na, legyen.
Legyen. I feel so This unsure. green, grand, mystic fellow seems rather suspicious, Holmes. Szerintem What should we do next? menjünk vissza beszélgetni az isteni szindikátus vezetőivel. Mit szóltok hozzá? Sounds good? Szia, zebra! Sup, boy! Az egoizmus mint a példánya? Oh, bárcsak rám is ezt mondaná valaki, hogy az egoizmus mint a példány. Vagy valami, akárminek a mint a példány vagyok, please. Please. Ah, nem beszélget velem. Be. Kösz, haver. Beszélgetés jó volt, tesó. Ezt nem lehetne gongatni? Egy gong szóljon. Szellemeket megidézem. Egy gong szóljon a feliratkozásért. Hogy történhetett? 3 is volt, azt a kurva. Ezt az asztalt már megvizsgáltam egyszer. És drog van itt rajta. This is rather delicious and of an excellent quality. My word, Holmes. Their sap is like a form of cocaine. Oh no, jaj ne. Micsoda borzalmak. Egy kicsit This bekokóztunk. green, grand, mystic fellow seems rather suspicious. Aha, valamit kihagytam és nem vizsgáltam át itt. Hát nyilván csak... This door is locked, but I can try to open it. Na, tudtam, hogy valami kimaradt itt. Jaj, ez megint bonyizer. Jó, állítsuk be így. Nagyon jó. Így. Igen. Nagyon szuper. Igen. Így. Something is not quite right, srácok. Például itt nem oké. Így kell állnia. Ezek amúgy tetszenek, hogy egyre nehezebbek. De ez így nem jó. De ez itt nem stimmel sehogy sem. Á! Így. Nincs baj. Nem így. Így. Nagyon jó. A középső még mindig nem stimmel. Értem már, hogy mi itt a probléma amúgy. Már megvan. De ez bonyolult amúgy. Várjatok. Igen.
Nagyon szuper. Azt a rohadt. Így. Igen. Nem. Igen. Nem. Igen. Jó, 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 jó. Nincs gond. Ez a két részes stimmel most. Ah. Na jó, ez most nehéz volt. Ezek egyre bonyolultabbak. Hoppá. Micsoda paraván? Elvihetem azt a paravánt. Így tudjátok, hogy imádom a paravánokat. Fú. Nehéz volt. Ez most nehéz volt. Alkaloid. Ah, végre. The same as in the bottle we found in the bushes at Kew Gardens. Perfect, Watson. We can begin our experiment. Azért még körülnéznék, ha szabad. This cabinet is full of chemicals. They are the same as the ones we found Tapsi, in the tapsi, laboratory at Kew Gardens. Ennyi volt a szekrény? That would be enough to perform the most difficult of chemical experiments. Hát, az biztos. De itt minden üveg megvan. Szóval... A vast amount of opium. Ó, igen. Egy csomó mák. Erre gondoltál, nem haver? Hogy az egy csomó mák. És valóban az elég jó mennyiségű a push flex mindent megold. Az biztos. Nem is értem, hogy miért kellett szarakodni. Na, menjünk haza kísérletezni. Szia, Destan! Kell egy vegyészevót? Meg akkor már számolós, meg mindenféle mesterség, nem? Kell egy kalapácsolós emót is, mert állnak kalapácsolnak fölöttem. Meg minden ilyesmi. Ez mindegyik úgy néz ki. Festős emót pont van. 200 IQ emót is kell? Mondom, minden emót kell. Pisi szünetes kell? Csak mert szoktam pisilni? Most na. A carnivorous plant. A prickly plant. Na, nézzük. Szia, éli farkas! Köszi szépen a csírt! Hello, hello! Hoppá, az kinyílt. Ó! Az összehúzta magát. Ez tuti, hogy valamelyik... Na, te mit mondasz a hernyóra? Ó! Oké. Toxic gas with spores. Extraordinary. Oké. Mi újság, éli farkas? Only if they were directly next to the victim and stimulated at precisely the right moment. Szóval nagyon értettek a növényekhez. We may see things more clearly there. It is too early, Watson. Our suspects will be there. Let us investigate Kew Gardens one more time and ask some questions. Kell egy... Melyik a három közül? Halálos pontosság, vágy tanulmányai. Kezd arra menni. Szerzett ismeretei nem biztos, hogy elegendőek ahhoz, hogy garantálja, de hogy nem bőven elég. Nagyon okosan nő és kitűnő az eredménye. Nem hiszem, hogy véletlen lenne.
Albert tapasztalatlansága, nem nagyon ért a botanikához. Kétséges, hogy meg tudta tanulni. Ez így van, kétséges számomra, hogy meg tudta tanulni. És még van itt egy olyanunk, hogy a szindikátus tervelte ki, szerintem a szindikátus nem érintett a dologban. Én nagyon azt mondom, hogy White ölte meg. Részleges lopás. Az összes növényt elvitte a szindikátus. Náluk találtuk meg a gyilkos növényeket is. És akkor ebből az jön ki, hogy a szindikátus tette? Két izéből nem hiszem. Nem hiszem. És mi van a izével? Nem, ez még nem elég jó. Nem elég jó nekem. Nem ide akartam kijutni? Menjünk vissza a Gardensbe. Büszke vagyok magamra, hogy milyen szépen mondtam ki. There's a lot of things I never know. Igen, még sehol nincs az, hogy például a munkatársat gyanúsítsuk, a Hémist. Ez még gyengusz. Gyengusz. Na, tegyünk fel még pár kérdést. Veled kezdjük, mert itt állsz a bejáratban. Can you tell me if you saw Mr. Montague Dunn on the Montague day of his death? Dunn. Yes, of course. I met him, and we went to see Albert, his son, at around 9:30. És mikor halt meg? Quite calm. What were you doing on the morning of the accident? Baleset? After paying multiple visits to Albert, I had a little talk with Miss White. Then I returned to my desk to Szóval itt complete volt some White paperwork. is. Suddenly I observed that Mr. Dunn was not feeling well, so I ran immediately to fetch Albert. I clearly remember that it was around 10:30, for I was late that night. De nem azt Thank mondta, you, hogy Mr. fél Hamish. We shall 10-kor. continue our investigation. Nem tudom, valahogy nem stimmel az idő. Még sok minden hiányzik, az az Your igazság. father's death does seem highly suspicious. What were your movements here on that day? Suspicious. Well, I was working in the seed house, taking care of Lysa, something, or Lear Pontus. Mi van, ha csak te teti ezt? These Latin names. And I spent so many hours trying to memorize them. Did you see your father that Hisz ő day? is az egyetemre jár. He came here with Mr. Hamish for his weekly visit. There was nothing unusual about that. And then? Nothing. They stepped out to the backyard. It was perhaps 20 minutes Szóval nem is before jött 10 el o'clock. Albertért, vagy And hogy about 10 hívják? minutes later, I saw my father heading for the dry tropics room while Mr. Hamish returned here. Szóval ott volt White. And Mr. Hamish and Miss White, what were they both doing that morning? Mr. Hamish visited me a couple of times. I also saw him returning from talking with Miss White, and that was at 10 minutes past 10. Aha. Then he ran back here to me to tell me that my father was feeling unwell. We hurried across to the water lily room, and I found my father lying dead on the floor. Oh my God. Ő sokkal Thank you, young többet man. mondott, We shall see mint... you again soon. Ő sokkal többet mondott, mint Hamish. Vagy hogy nem is tudom, Hamishnek hívják egyetemen, csak én hívom úgy. Menjünk csak el a Whitehoz. Gyanúsan ő nagyon. A szindikátusnak szerintem semmi köze hozzá. Mindig a szerető, a tettes, ha nincs feleség. Ciao, Csajci. Can you tell me what Mr. Dunn was doing upon the day of his death? What Mr. Dunn done on that day? But there is nothing very special to say. I was in the laboratory when I saw Mr. Dunn heading towards me. Tuesday is the day of his weekly visit. It was supposed to be at 9, but he was 10 minutes late, as usual. As And then? usual.
Well, he came in to say good morning. Then I saw him spend 2 or 3 minutes by the plants outside the laboratory. Számolta hány perc? After that, he ran out in the direction of the nursery, where Mr. Hamish was working. He was always in a rush during the inspection, you see. I would pity anyone who stood in his way. And that was the last time you saw him? Yes. I stayed in the laboratory until 20 minutes to 11, when I heard the cries of Albert to Mr. Hamish from Honnan tudja a pontos időt? I joined them as soon as I could, for I knew. De Albert tök más időpontot mondott. What exactly were you doing in the laboratory? I was recording an experiment for my thesis. Oh! I only stopped my work once Okay. when Mr. Hamish visited me briefly around 10 o'clock. Oké, mutasd a You feljegyzéseidet. say you were recording an experiment when the tragedy occurred. Might I listen to the roll? Certainly. Please do. You will find it in the laboratory. Ezt It már is number meghallgattuk. 320. Ehhez kellettek Thank bizonyítékok. you, miss. Everyone has gone, Holmes. The way is clear. Oké. Akkor most már szabadon átkutathatunk mindent? Mi az, hogy F? Spórek belégzése. Menekülés a szobából. Igen, valószínűleg először belélegezte. Ja, ez így történhetett. When Montague Dunn was standing close by the plants, the caterpillars were released and caused the deadly spores to activate. Panicking, and likely already half asphyxiated, Montague Dunn started back and knocked over the bust. He Hol a rushed to bust? the door, but it was locked. He had to force it open with his shoulder. We already know the outcome. Kizárta Montague őt Dunn be? collapsed and died, not far from the pool. Well, it is time to perform our experiment on the ventilation system. Ezzel egyetértek. The caterpillars could only fall from the ventilation duct. Our caterpillars are in place. I'll activate the ventilation system so that they fall down. Watson, stay here and observe. All right, Holmes. Most ezt miért tudjuk megtekinteni? Vagy miért nem tudjuk megtekinteni? Ja, várjatok, itt is van valami. Ja, az már meg volt. Mosószár. De ne arra fuss, te retardált. Na várjatok. Meg kell nyomogatni a nyomogatni valót. Nem tudom, melyik irányba megyek éppen, szóval. Jó irányba jövök? Induljál már meg, bazd meg a kurva eget. Semmi baj. Kicsit zavaró, hogy nehezen irányítható a karakter. Na nézzük csak. Before starting the engine, Ja, hát be kéne the indítani power nyilván. is on. The engine cannot be started while the engine has started. Szia, Stevenson! Jaj. The power is on. The ventilation system is working. Nagyon szuper. Beindítottuk. Azt hittem, hogy ehhez kell majd keresnünk valami. Hogy működhessen. De úgy látszik, hogy jó ez így is magában. Itt kint megyek, itt kevesebb az ajtó. Nem vagyok türelmetlen, csak nem úgy, ha nem úgy mozog a karakter, ahogy nekem tetszik, azt nem bírom elviselni. Ó, várj! Itt miért dobtak ki a T betűt? Jaj, de nagy kerülőt teszünk, azt a rohadt. Hopp, eltűnt a Hamish. Alberto Del Rio is eltűnt, lol. Mindenki eltűnt, WTF. Ja, mert kicsit később vagyunk, nem szólta.
És akkor az ablakon keresztül nézte őt a izé? Now we need to see. Most már megvizsgálhatjuk? These windows were perfectly cleaned. Itt mindent megvizsgáltam, szerintem majdnem. Lehet, hogy valamit kihagytam. Nem, azt is megvizsgáltuk. Ezt az egyet nem vizsgáltam. Érdekes. De most nem kapcsoltuk be a szellőztető rendszert? Vagy mi a probléma? Now we need to see if we can activate the fans from Mr. Hamish's and Albert's space. Oké. Szóval azt kell megnézni, hogy onnan lehet-e aktiválni. Hol volt Albert? Itt volt? Ebben a helyiségben? Nem emlékszem, hogy melyikben volt. Szia, Sky! Ez egy vödörvíz. Letakart tükör. Az mondjuk szokás egyébként. Innen nem lehet irányítani. Itt a laboratórium. A fonográfot megnézhetjük attól még, mert itt van. Nincs itt a 320-as. Nincs itt a 320-as. Hopp, itt egy lol. Itt van. Nagyon jó. Cylinder records. Szönehengerek. Na most meg tudjuk hallgatni a 320-ast. Eddig nem volt meg a bizonyítékunk, ez volt a gond. This recording seems very long. It is unnecessary to listen to all of it. Miss White was in the laboratory, as she told us. Az nem jelent semmit, nem? Akkor most őt feloldottuk a dolgok alól? Kiábrándító. Ti emlékeztek még, mit mondott, hol voltak? Mondjuk meg is tudjuk nézni. Magház. Magházban volt? Ó, persze kérem, hallgassa meg. Az mindegy, hogy ő hol volt. Nagy üvegház. Jaj, de sokat kell lapozni. Visszaszaladt ide hozzám. És ő hol volt? Latin nevek, gyanús, isteni szindikátus. Apám a száraz trópusok szoba felé tartott. Hém is visszatért ide. Várjátok, a térképet megnézzük, akkor onnan lehet látni, hogy hol lehet irányítani a szellőző rendszert. Nem. Colonial Collection. Akkor mi az érdekes ezen a térképen még, vajon? Erre nem jövök rá, hogy mi az érdekes a térképen. Jaj! Now we need to see if we can activate the fans from Mr. Hamish's and Albert's space. Aha. Megijedtem, hogy itt van Watson. Ez furi volt egy kicsit, hogy hirtelen itt termett. Itt találtunk egy szellőzőt. Az előbb. Ott megy a szellőző, oké. De itt mi van még T betűs, amit nem ellenőriztem vajon? Megnéztem.
This pot. Nem itt? Watson megint lábatlankodik? Megijesztett, inkább az volt a baj. Valamit nem láttunk még, meg itt sárgával van. Ezt itt, de valamiért nem is lehet megnézni egyelőre. És ezt nem értem teljesen, hogy miért. Ott a szellőző, igen. Végig van körbeszellőző. Hopp, itt is van T betű. És itt mit kell néznünk? Ó. Sziancsi. Ja, várjatok, itt kéne végigkeresni a szellőző rendszert. Aha! Itt kell megnézni, hogy merre tart ez a fajta szellőző rendszer. I see! Most már értem. Megoldottam, semmi baj. Csak egy csomó ajtón keresztül kell átjutnom. Aha, ott is van. We can see the interior of the Colonial Collection Room from this window. Itt nem is nagyon jártam ebben a szobában. Excellent. This ventilation fan is working. Let us see if I can activate the other one. Aha, oké. Ezt átnéztük egyáltalán, ezt a szobát, srácok? Nem. Ezt át se kutattuk. Written by Martin Hamish. Ez Hamish szobája. It is empty. This area serves as Martin Hamish's office. Oké, ezt miért nem néztem át eddig? Furi. Ez nagyon furi. Ott megvizsgál. Ott. Plakátok. Kis hamis. For an exhibition that Martin Hamish was directing. But it had nothing to do with Kew Gardens. This certificate belongs to Martin Hamish. He won a horticultural competition. Fekete tulipán. Hopp, itt van a bizonyítványa, a diplomája. An award presented to Martin Hamish for Best Grower of the Year. A master's degree diploma. It belongs to Martin Hamish. Aha, oké. Csomó kemikália, meg ilyen hülyeségek. Jó, már menjünk vissza a T betűbe, és nézzük meg. Miss White és Hamish együtt követték el, vagy mi történt vajon? Erre sem emlékszem, hogy megnéztem volna, lol. WTF. Hogy hagytam ki ennyit? Hogy hagytam ki ennyi szobát? What? Arra menjél, légy szíves. Szombaréd. Oké. Jó, menjünk vissza T betűbe. Jó, ezt tudjuk, hol van. Ezzel nincs gond. Igen. Nagyon szuper, itt van a másik. Now I just need to find Watson to check the result. It works perfectly, Holmes. Bravo. LOL! Now, if you could just help me to get rid of these. Nagyon jól áll neki ez a kis hernyók. Now we know how the murder of Montague Dunn was carried out, by activating both Albert's and Mr. Hamish's fans. But only from Mr. Hamish's workplace would it be possible to see when Montague Dunn entered the Colonial Collection Room. Hát igen, hogy csak onnan lehetett látni.
Biztos, hogy a szindikátus nem érintett, ez hülyeségnek hangzik. Ja, a szekta nem lopott el mindent. Hamish bűnös. Lehet, hogy gyilkos lehetősége volt arra, hogy ellopja az isztai szindikátus növényeit, aktiválja őket az irodájába közvetlenül azután, hogy Dűnt bezárta a gyarmat szobába. Martin Hamish letartóztatása? És azt mondjuk, hogy White elég tapasztalt. Jól. Ugye White az azért laborban volt, szóval nem valószínű. Albertnek volt még. És mi van Albert indítékával? Rendelkezett elég ismerettel hozzá igazából. Ugye egyre egyértelmű, hogy Hamish volt. Nagyon arra megy ki a játék. Látjátok? Hamish lehetőségére állt rá teljes mértékben. Folytasd a nyomozást, szóval még vannak nyomok. Let's go to Scotland Yard. Vannak még nyomok, szóval még nem egyértelmű. Let's go to Scotland Yard, azt mondta? Jó, menjünk. Szóval még nem derült ki minden. Szerintem is túl kevés az info egyelőre. Meg ennyire elvakultan, hogy állíthatja, hogy Hamish a bűnös. Damn. Nézzünk körül itt. Miért kellett a Scotland Yardra jönnünk amúgy? Lehet a nyomok hamisak. A nyomok sosem hamisak, csak a következtetések lehetnek rosszak. Lesz át. Inspector, I believe that Martin Hamish is guilty of the murder of Montague Dunn. Aha! I knew it. I'll send the lads around to arrest him. Very good. I shall wait. De én nem akartam őt letartóztattatni. Nincs meg minden nyomom. Hát nem tudhatom, hogy még Én ezt még nem akartam, srácok. Erre én még nem álltam készen. De miért lassan tölt? Én erre még nem álltam készen. Még nem 200-ig húztam meg az esetet. Meddig tölt ez, VTF? Okay. Inspector, I came here as quickly as I could. Martin Hamish is in the large glass house. There's no need to hurry. No need to hurry. Miért maradt volna itt? Melyik a large glass house? Még a térképről sem derült ki minden. Colonial Nest Director. A map. Valami érdekesség van még itt, amire nem jöttünk rá. Melyik a large glass house? Nem tudom. Menj már innen, Watson.
Nem ez? Az a baj, hogy Lesztelt elrohant. Nursery. Ezt sem hiszem, hogy a Large Glass House lenne. Itt a melszabor. M. Doom. És mit kell rajta még nézni? I am curious if the marble that we found will... Nyilván ide illik. The marble fragment that we found in the Colonial Collection Room is what they have in common. Látszom, már megint útban vagy a rohadt életben. De azt most miért jó, hogy megtaláltuk, hogy ez hova való? These young plants must be delicate if they are kept in the nursery. Nursery? Az olyan cuki név egy izének. Növényes cuccnak. Azt mondta, hogy a Large Glass House-ban van. És az melyik most? Ez egy kabát. Holmes, my God! Yes, we found him like that. Our messing around with the ventilation system Az didn't a go nyelv. unnoticed. Mr. Hamish realized that we knew. Inspector, could you arrange the body, please? I should like to examine it. Hoppá, akkor nem én nem találtam még meg a nyomokat, nem volt meg az összes nyom. Aha, nem, szerintem megölték. The mark around the neck is very visible. He died instantly. Túl szép ez a kézírás, a nő volt. Az élet pokollá vált. Elviselhetetlennek tartom, Dan megérdemelte a halál, de nem tudom megbocsátani magamnak, hogy vérekezemhez tapad. Úgy tűnik mi, Hamisak, mindig is körülményeink áldozatai vagyunk is. Ez alól én sem vagyok kivétel. Vezekelnem kell, és meg is teszem itt, és most búcsúzom. A férfiak nem szoktak búcsúlevelet írni, a nők szokása a búcsúlevél írása, illetve a gyilkosoké. Holmes, his left shoe is unique. This anomaly is often a characteristic of... A club foot. Bravo, Watson. That is the key element of this case. Ez tudja, a nő volt. Nem tudta volna így. Vetém is nem tudott futni a sípcsont csavarodás miatt kialakult tuskolláb miatt. Ki kell derítenünk, hogy volt-e elég ideje arra, hogy bezárja a gyarmati gyűjteményszoba ajtaját és bekapcsolja a szerőztető rendszert. Volt bűntársa? Igen. Tudja, hogy a nő volt. Megrendezték. Kinyírták, tuti. Why do you say that, Mr. Holmes? A nők szoktak búcsúlevelet írni. Oh, I deserve to be kicked from here to Charing Cross. I should have noticed it. But, Mr. Holmes, I can't see why. No, I don't suppose you do. You must recall that Mr. Dunn was locked inside the Colonial Collection Room by the murderer. If it was Mr. Hamish, he would have had to run up to his workplace to trigger the fan situated above it, taking into consideration the condition of his foot. Well, it is still possible. Perhaps, but it is rather strange that such a person as Mr. Hamish decided to base his plan on the speed of his flight. You mean to say that somebody helped him? So the suicide is questionable? Így van. Correct. Mr. Hamish accuses only himself in his letter, and so the investigation stops. Possibly an accomplice, then? That idea had not occurred to me, Mr. Holmes. I have another idea, Inspector. Thanks to the testimony that we have collected, we are able to rebuild the events as they took place that day. With a timeline, such as we did in the Jack Ne, azt nem játszottam még! Precisely. Ne szóljatok bele a Jack the Ripper kézbe. Ó, igen! Gyerünk! Végre a térkép, Istenem! Ez a kedvenc játékom, csak mondom. Úgy 20 perccel 10 előtt lehetett, amikor Hamish és Dan kimentek a hátsó udvarra. 20 perc, akkor 9:40.
Dan és Hamish együtt voltak. Fél 10, na, Martin, Hamish és Dan fél 10 körül mentek Alberthez a magházba. Alberttel a magházban. Igen. Úgy 20 perccel 10 előtt, amikor Hamish és Montány Dön kimentek a hátsó udvarra. 20 perccel 10 előtt, az 9:40, Hamish és Dan a hátsó udvaron. 10 perc volt Dan, újra kezdte az ellenőrzést és belépett a trópusi szobába, Hamish visszatért a magházba. Akkor Dan újra kezdte az ellenőrzést 10 perc múlva, és Dan visszament a magházba. Mondom, hogy a nő lesz. Szia, Dani! 10 perc szívott spoilerért? Igen. Martin Hamish 10 órakor beszélgetett Miss White-tal. 10 órakor. Miss White 10 óra 40 percig a laboratóriumban volt. Állítólag. Amikor meglátta Hamist és Albertet a Tavi Rózsa üvegházban, és ott csatlakozott hozzájuk. Hamish azonnal Alberthez rohant, amint észrevette, hogy Montaigne rosszul van, ami fél 11 körül történhetett. Albert egész délelőtt a magházban volt, észrevette, hogy Hamish 10 perccel 10 után tért haza White látogatásából. 10 után 10 perccel. A magházban volt éppen. Ez így jó? Egész délelőtt a magházban volt, észrevette, hogy Hamish 10 perccel 10 után tért haza a Miss White látogatásáról. Albert meglátta Hamist, aki Miss White látogatásából tért haza 10 óra 10 perckor. Igen, az 10 óra 10-kor volt. Itt bőven volt ideje a nőnek. No, ez nagyon menő. Albert viszont végig itt volt. Szóval bármelyikük lehetett igazából a testtárs. Montague Dunn was poisoned inside the Colonial Collection Room. He forced open the Szerintem a nő volt. which means that someone Nekem is tetszik kibaszott menő. at 10:20. Martin Hamish was last seen at 10:10. This means that he has approximately 10 minutes to lock the door of the Colonial Collection Room. Given that he was club-footed, it is doubtful. Nekem is tetszik. Albert also has 10 minutes to lock the door of the Colonial Collection Room, which is quite enough time. Miss White was last seen at 10 o'clock, which means that she had approximately 20 minutes to lock the door. Hát igen. More than enough time. Perfect, Watson. Now, let us ascertain who assisted Martin Hamish in Ez killing tetszett, Montague ez Dunn. kurva jó volt. De jó ég! Milyen megoldások vannak ebben az ügyben. Albert nem vett részt szerintem. Volt ideje, de nem hiszem, hogy meg akarta ölni az apját. De a nő... Valamiért én nagyon a nőre gyanakszom, főleg a izé miatt, a búcsúlevél miatt. White-nak bőven volt ideje. Mi volt a másik? Nincs hozzá közel, nem bűntársa, valószínűleg nem White-nak lett volna erre lehetőség, és 20 perc nem elég ahhoz, hogy bezárja. Hogy ne lenne elég? Miss White elítélése, gyerünk! Szerintem a nő volt. És én ezt arra alapozom, hogy az elejétől azt gondoltam, hogy a nő volt, mindig a nő a gyilkos. De arra, hogy ez Linda. Ja nem, már nem Lindának hívják, Margaretnek. Szóval arra alapozom, hogy volt búcsúlevél. Egy megrendezett öngyilkosságnál. Igen. But Holmes, how can you be certain that we'll find Miss White here? It is obvious, Watson. Just use your brain. I am using it. I do use it.
Now that the rope has tightened around Martin Hamish, Miss White must act to erase all traces. Nem sűrűn hagynak általában a férfiak búcsúlevelet. There is one final trace remaining. The deadly plants of the divine syndicate. Ez női szokás. Very good. Shall we go? Just one moment. Now listen to me, Watson. I shall see her alone. You will conceal yourself behind her, quietly. Whatever are you planning? Nothing spectacular. The impulses of women. Mármint így megfigyelések alapján és statisztikák alapján a nők nagyobb számban hagynak levelet. All right. You can count on me, Holmes. Oh. Mr. Holmes, good day to you. You do not seem surprised, Miss White. Well, I was expecting you. Not for too long, I believe. So please tell me, as it is still unclear, who planned the murder? Was it you? You were wrong, Mr. Holmes. It was Martin Hamish, then. You managed to convince him to take on a more prominent role. You could not be further from the truth. You think that you can fool me? You don't care what I think. It is difficult to care about someone who is capable of... Vagy a srác szerelmes volt a nőbe, és azért bosszút állt az apján. Lehet, hogy tévedtem. Over, perhaps. One moment you were here, and the next, you were on the other side. The other side? No! Stop! I beg you not to do this, Miss White. Don't come any closer. Please remain calm. We can help you. Not one step Okay. further. Don't try to stop me. Stop this foolishness. You cannot truly want to die. No, it's too late. Ne! Ragaszkodásoztam! Oda kattintottam! This is tragic, Holmes. Are you able to do anything? I'm afraid not. The poison has been fulgurating. Her heart stopped. De nem már! Megmentettem, el kell ítélni. Tudtam, hogy ő a bűntárs, de hogy lett ez öngyilkos? Megmentjük. Hallani akarom a ribit. Tudtam, hogy ő volt. Tudtam, hogy ő volt. Hihetetlen. Mondtam, hogy a nők hagynak búcsúlevelet inkább. Ribi mentés, így van. Amúgy tetszett, ahogy felépült ez. El kell ítélnünk. Tetszett, ahogy felépült. Poison című számot. Kezd a pizza, taxik! Rivalc gyilkosság! Kiszagolom a ribi gyilkosokat! A gyilkos ribiket! But Holmes... How did you know? Egyértelmű volt. Egyértelmű volt, egy pillanatig sem haboztam, hogy a nő az. A legelején megmondtam, kiszagolom a gyilkos ribiket. It is over. The other side. Gyerünk. Most megmentem a ribit. I beg you not to do this, Miss White. Don't come any closer. Ja, az nagyon toxik volt, igen. Nem adott már neki több lóvét. Please remain calm. We can help you. Not one step further. Don't try to stop me. Stop this foolishness. You cannot truly want to die. You cannot truly want to die. De csúnyák a kezeit, te jó ég. De mi? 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 Hogy nem sikerült? Késő kattintok?
későn kattintok, akkor is megmentjük a ribancot. Mert átkopognak a szomszédok. Igen, rosszul időzitek, túl lassú vagyok. Akkor is megmentjük a ribit. Megint itt a 72-es tátrát, az engem így nem üt ki, szóval őt se ütheti ki. A füves ribit. B. Gyerünk, gyorsan, mint tudjuk. De nem. De akkor is el kell ítélnem. Meg akarom hallgatni, hogy miért tette. Meg akarom tudni, hogy miért tette. Úgyis megmagyarázza, hogyha meghal. Mármint, hogyha nem hal meg szerintem. Csak gyorsan kell kattintanom. Gyerünk. Gyorsan kell kattintani. I beg your pardon. Please remain calm. Megdög lesz az. Gyerünk. Most gyorsan kattintok. No, it's too late. Ott is van. Well done, Watson. She was not faking. Miss White, you have no right to take your own life. Yes. Dr. Watson? Did you just save me? Or worse? Elsőre meg lett az ügy megoldása amúgy, szóval true. Yes. Miss White veszélyes nő, aki nagyon is képes végrehajtani egy bonyolult gyilkosságot, amikor rájött, hogy Danból már nem tud anyagi hasznot húzni, behálózta vonzalmával Alberta fia. Annyira tudtam, hogy ez egy szerelmi háromszög. Ő volt az, aki közvetlenül azután, hogy Hamish kiengedte Ernyókat, bezárta a gyarmati gyűjtemény szobahajtaját, majd öngyilkosságot taszította Hamist. Csak hogy fedezze magát, azt kapta, amit érdemelt. Yeah, boy, It feels so good. Megcsináljuk az utolsót is, szeretnétek? Az nem lesz hosszú már. We have been invited, Watson. We have? Where to? Megcsináljuk, úgyis hétvége lesz. They sent us an invitation. It is on the table. A dinner? How could those street urchins afford? Csináljuk meg, legyen. Kicsit túlhozzuk a streamet. Úgyis ez az utolsó sztoria ennek. És akkor végigjátszottuk a héten ezt a játékot. Csak tudjátok mit? Pisilnem kell. Úgyhogy egy pillanat.
Let's fucking go! Meghívtak minket ebédre. Its location Vacsorára. changes every year. Read the menu. Ez jól hangzik. Mouthwatering. Jaj, ne, most ültem. Nem akarok inni. Baker Street invite you, Sherlock Holmes, and Dr. Watson to our annual dinner. No várjál, ez Moriarty ügy lesz vajon? Frozen rat head salad. Is this a joke? Not at all. Pray continue. Main course, sow's udder in Danny Nutcracker's way. Ah, sounds disgusting, Holmes. Moriartynak mi volt az első neve? Street turnips in homemade juice, and it goes on. I can hear them on the stairs now. Oh, we can't go there. We can't eat that. Watson, you'll hurt the feelings of those poor children. We have to go. Jim, azaz Jim Moriarty. Oh, Mr. Holmes. It is fine, Mrs. Hudson. Mr. Holmes. Wiggins, Dr. Watson is Kíváncsi getting vagyok. ready. He will be delighted to join us. You don't look well, my young man. Is there something wrong? Don't tell me the dinner is cancelled. Mr. Holmes is my brother Leighton. He's in a prison cell. They say he's killed 2 men. Hoppá, fel kell menteni. Azt hittem Moriarty is lesz. Where is he now? From what I've heard, they took him to the yard and they gave him a good beating already. Aww. You know what they're like. They'll hang him. They won't look any further. Aww. We have to help him. Segítünk. And forget about the dinner. Wiggins, I'll take the case. Amúgy se hangzott túl jól az az ebéd, vagy vacsora. You'll be there, right? It's on Half Moon Street in Whitechapel. Very well. Mert meg kéne vizsgálni az ügyet szerintem, és akkor majd utána addig tök feleslegesen megyünk a Scotland Yardra. James Moriarty. Az jobban hangzik a James, mint a Jim. De jó volt a J betű, csak nem stimmel teljesen. Locked. Halló, jó ember. Nem vagy jó ember, nem segítesz. Akkor le vagy szarva! Szarok rád! Ó, ide kellett jönnünk. Oh. Please, gentlemen, leave the scene now. Oh, Mr. Holmes. Is that you? Mr. Holmes. Good evening, Constable... Constable Marrow. I was here with Inspector Aberline during Aberline. Mr. Holmes, back in '88. But then this is nothing like that case. With this one, we've got the murderer, the weapon, and the statements, which speak for themselves. Of course, Marrow. But you know that appearances can sometimes be deceiving. Csalóka lehet. Who were the victims? The 2 men here, both shot. The stud fellow Volna szerzett volna a gyerek fegyvert, ez nem Amerika. The other, Kenneth Butler, a jeweler by trade. Ez nem Amerika. Statements. You have witnesses? Well, I was there, so I gave my own statement. No. And then there were 2 other witnesses who said they saw the killer Chapman. Egy rendőr is benne van az ügyben. Gentleman who lives in that flat over there. And Polly Powell, a flower seller, who was over at the far side of the street. És ő mégis honnan tudná? So, Constable Marrow, I should be delighted to hear your testimony. I was standing at the north side of Half Moon Street. That was the side that you came from. But you would have been unable to observe this part of the street. Bizonytalanság miatt felvetném egy lehetséges Sherlock sorozat újranézését, az utolsó évadokat úgysem láttam még. And then shortly after, the fireworks started. A few minutes after that, Gyanús, the hogy ő is fellow benne van. Chapman rushed towards me and ran into Half Moon Street. Please continue. I didn't pay attention, but suddenly I heard a woman's cries and police whistles on the other side of Half Moon Street. Szóval semmit nem látott. And I saw the 2 dead bodies on the ground. When I reached Whitechapel Street, I saw Leighton Chapman. Akkor nem látott semmit lényegében. Ja, virágárus, én is így mondanám. Did you hear the shots? I didn't hear any shots. The fireworks were all over the sky. They were so loud I couldn't hear anything else.
Akkor mégis honnan What tudhatta? were the fireworks in honor of, Constable? Well, today's Queen Victoria's birthday, Mr. Holmes. Ja, tökre tudtuk. Yes, I appear to have lost track of the days. It is May now. Szóval hónapokat nem tudja igazából. Constable Marrow, what else caught your attention while you were running through Half Moon Street? I saw nothing but rats, and I took the time to light every Vagy benne van, corner vagy with my balfasz, így van. Did you happen to look up at Mr. Turner's window when you were on Half Moon Street at that time? Yes, I saw that the window was open, but no one was there. It was dark in the room. Az nem azt jelenti, hogy nem volt ott senki, hogyha sötét Your volt. statements have been of great value to me. Na nézzük, hol vannak azok a lövések. Lőhették el felülről, mondjuk. He tried to stop the bleeding with his hand. Death was not instant. Ő, szegény. The bullet penetrated his stomach, a dreadful wound. Én szeretném látni a golyó beesési szögét. A tattoo from Westgate Prison. The Cotty must have done some time there. Logikusan hangzik. Jaj, szegény. Brian the Cotty suffered greatly. What Ez a látszik a terrible way fején. to die. Ezt is vizsgáljuk meg. The bullet struck his head. This man didn't stand a chance. Nem hiszem, hogy az alulról érkező golyó lenne. Hoppá, itt egy kulcs. This is an ordinary key. I wonder what kind of door it opens. De olyan, mintha vonszoltak volna valakiket egyébként, szóval... Eléggé vonszolás nyom volt ott igazából. Beragadt tárgy. Fadarab. A piece of wood that has stuck between the cobblestones. Let us take a closer look. Elég gyanús. Ez egy ilyen... valami nyíl, vagy mi lehet ez? Vagy bot? This shard of wood is quite new. Hogy beszippantotta? Lootolt. Látjátok, itt vannak a vonszolás nyomok. Vagy saját magát vonszolta el, de itt véget ér a vonszolás nyom. Érdekes. Szóval ezt elhajították lényegében, hogyha az ténylegesen vonszolás nyom. Mert ő ott vérzett el. De őt nem hiszem, hogy itt ölték meg, ahhoz nagyon kevés a vér egy fejlövéshez, bár lehet, hogy ez csak a játék szar. Good evening, Mr. Turner. I heard Constable Marrow reply to you as Mr. Holmes. Are you that detective gentleman? I've heard of you. Híresek vagyunk. I know things about this evening. Excellent. Might we hear your story? Előbb megvizsgálom. Bűntudatos feje van. Háborús medál. Szóval akkor nem fél lelőni két embert, akik be akarnak törni hozzá, úgy véli. Hiányzó gomb. Hát, na, csóri. Gyenge lábis, kar sérült. Ó. Hát ez az. Bár nem tudom, hogy az tényleg vonszolás nyom lehet-e, vagy sem. I was already in bed when the fireworks started. A few moments after, I clearly heard two gunshots from outside. Please continue. I quickly got up and I grabbed the lamp from my nightstand and I rushed towards the window. I looked down and I saw two bodies. And there was a man with a gun who was standing Egy nearby. man, nem kisgyerek. Where exactly? Well, near this body. Did he notice you? I don't think so. He rushed towards Whitechapel Street without looking around. Ott kapták el a gyereket? Were the two shots you heard consecutive? Yes, there was a very short pause between them. Ah, It sounded different két somehow. gyilkos. It seemed to Két me that fegyver. the second shot was louder than the first. That is an interesting comment. Más fegyverek szerintem. Mr. Turner, did you see anyone else in the street? No, I saw no one but that man, the murderer.
The fella they caught. Ez egy kisgyerek. Mr. Turner, what were your actions after you stepped up to the window? Az előző sztori nagyon tetszett, az volt a legjobban összetett amúgy. So I stayed close to the window till I saw the policeman coming in the half moon from Whitechapel. Then I walked out to tell them everything I saw. Körökörökért fogják, nem viszi You meg, have helped us igen. a great deal, Mr. Turner. Nézzük csak. Két különböző lövés. Miért nem lehet össze? Igen, ez nem stimmel, a sötét ablak is izé. Azt helyzet, hogy a rendőrség kiérkezésig a lakás ablakában maradt. Az ellentmond Meró vallomásának. Igen, ez nekem is feltűnt. Mr. Turner, you have stated that you remained close by your Hát ez window az. after the crime. Az nagyon jó volt, igen, nekem is tetszett. Yes, Mr. Holmes. I stayed at my window until the policeman arrived to examine the dead bodies. Minden össze volt rakva, minden bizonyíték ott volt, és minden. That is very interesting, Mr. Turner. Constable Marrow stated that he did not see anyone at the window when he was running through Half Moon Street. Well, I think Constable Marrow Uh-oh. and me, we might have been distracted by the whistles and shouts coming from Whitechapel. We could have missed each other somehow. You understand what I mean? It was a bit of a stressful moment, to tell you the truth, sir. Allow me to form my own Shanty. theories, Mr. Turner. Would you mind showing me the view that you had from your window? Not Eléggé at all, Mr. sántít. Holmes. Please, follow me. A csávó is sántít. Jó. Mr. Turner appears to live very modestly. Azért nézzük csak meg, van-e májkrém? This kitchen knife is quite sharp. Hát nyilván. Konyhaasztal, vagy konyhak is legyen sharp. Aprított papír. Nem eszik túl jól, mi? There are pieces of shredded paper scattered over the table. This kitchen knife was used to cut the paper. Oké. Szóval valamit eltávolított, de miért vágtak papírt amúgy? Ezt nem értem nagyon, de mindegy. So, that's Tökéletes. the view Mr. Turner had when he opened the window. Brian Vercotti's contorted corpse. Minden tökéletesen The lát dead innen. body of Kenneth Szia, Walker. Katus! Mr. Turner had Jó a kérdés, perfect view Linda. of the crime scene. He saw the bodies clearly, and Leighton Chapman standing over them. El kell égetni. Hát ez az. De szerintem felgyújtott, mert utána biztos elégette a darabkákat. The books on this shelf are in a mess. It looks as though Mr. Turner was trying to find something in a hurry. Lehet, hogy nem is a itt short lakik. while ago. Ó, itt a bot! A perfect match. Tudtam én, hogy ez egy bot lesz. Mr. Turner broke his stick when it became stuck between the cobblestones. He did not mention that he was De előtte so is near to the beakadhatott, victim. hiszen ha itt lakik, akkor értitek? Nem feltétlenül függ össze. Nézzük csak, mit égettek el mostanában. This fire is dying out. It was last tended to over an hour ago. Ott egy papírdarab. Éget papír, mondtam! The papers are almost entirely burned. I am unable to see what's written here. Mert héberül van. These words are illegible. The papers were thrown into the fire just a short while ago. Ezt most dobták rá. Ne tudták, hogy jön a... Mr. Turner was roused from his bed by the sound of gunshots. Miért F betű? Ó, megint meg kell használni, meg kell határozni. Felkelt. Ez... Nyilván az első volt, hogy felkel az ágyból, nem? Lejjezd a törött botot, nem hiszem. Valamit dobott a tűzre. Papírvágás kisek.
Eltört a bot. Lenézett. Megközelítette a testet. Elhelyezte a letört botot. Nézzük. Ez lesz az. Nézzük meg a sorrendet. Igen, itt a bot. Elbotorkál ideig, lenéz. Gyorsan lebotorkál a földre. Elvesz tőle valamit. Megnézi a hullát. Visszajön. A nála lévő papírt felaprítja. Utána elégeti. Aha. So Mr. Turner used a book to hide an object that he found on Kenneth Butler's body. The question is, what did he find? Pénzt. Könyvek, zsírfoltok. Azok új zsírfoltok? Vajas kenyérszagot érzek, lol. Moby Dick. Mondta, hogy kirabolta. De ez amúgy szép. Ez tetszik, baszki. Ez kurva jól néz ki. With a unique ram's head design, a distinctive feature of ancient Grecian artifacts, probably of the Hellenistic era. Marra jól néz ki. Aha, és akkor most beszélgethetünk egymással? Várjátok, hogy még a... Ó, borotválkozó asztal. Gondolom, neje meghalt. Oké. Nincs itt semmi, beszélgessünk egymással, haver. Let's talk a little bit. Mr. Turner, how would it be possible for a man of advanced years, such as yourself, to rush from his bed to the window in a matter of seconds, as you have stated? Az adrenalin. I'm able to move very quickly, despite my age. And when the situation requires it, Mr. Holmes. Sántít. I highly doubt that, Mr. Turner. I observe that you suffer a severe limp with your injured right leg. It would have taken at least 10 seconds for you to approach the window. That means you could have easily missed something or someone in Half Moon Street during that time. You're right, Mr. Holmes. I could have missed something. But it did seem to me that everything happened so quickly. Oh, time can pull tricks on. Jó, mondjuk ebben igaza van egyébként, de akkor is. And what of everything else that you told us? Mr. Turner, it is vital that we have your complete and true statement. Mr. Holmes, I do assure Aha, you na persze, csak kihagyott pár dolgot. Mr. Turner, you were not sincere with me. Not then and not now. Ennyi. This, Mr. Turner, does not look like anything that a poor man might possess. Ez az interaktivitás majdnem van annyira jó, mint a Detroitban. No, merely correct me if I am wrong. You saw Leighton Chapman through the window, but you also noticed a glittering object on the ground. Azért a Detroit az... This precious jewel. You walked down and took the bracelet from the body of Kenneth Butler, and when you heard the whistles, you hurried away. Ennyi. That broke your walking stick. It caught fast between the cobbles. Constable Marrow was unable to see you in the window as you were climbing up the stairs on your way back to your flat. Szóval akkor a rendőr nem hazudott. A rendőr nem hazudott. Csak béna. Csak balfasz a rendőr. I saw it as an opportunity to make a little money. I was desperate. I only took the bracelet, that's all, I swear. Jó, de akkor kit látott? But you are not a criminal. I believe that. Although I must return this bracelet to its rightful owner. Talbevizsgáld meg a karkötőt. Azt gondolom majd otthon kell. Ja. Jó, átkutattuk a lakást. Mr. Holmes, did you see my brother at Scotland Yard? Még nem. Is he all right? Még nem jártam Scotland Yardon.
Jó, akkor szerintem mehetünk a Scotland Yardra. Itt minden kiderült, amit kellett most. Beszélünk a tesójával, vagy kivel. There's a lot of things I never know. Who I will tie. Everywhere I go, always on my own. Anybody tell me where we'll find. He was arrested earlier this evening and accused of a double murder. Honnan szerzett volna fegyvert? That case is quite clear to the police. Or are there any new Ja. facts that we don't know about? Who knows, Inspector? Look, you are free to investigate, of course. Köszönöm szépen. Chapman was arrested with a revolver in his possession, Oh. which you can find in the evidence room. The That's suspect sticky. himself is in custody. Did you find anything else on his person? A few personal belongings. Nothing particular. Szóval ő nem rabolta ki őket. Thank you, Lestrade. Nyilván, ha az utcakölyök teszi, akkor ki is rabolja, akiknél ilyen értékes dolgok vannak, nem? Mármint nekem ez így logikusnak tűnik. Hogy az utcagyerek akkor ki is rabolja. És mi van, ha ellopta azt a fegyvert? Nézzük, hány golyó van benne. És nem nézhetem meg, hogy mennyi zé van benne? Nem tudom megvizsgálni, hogy mikor lőtték el? Ah, itt. Két lövés. There were 2 shots. A cheap watch, bought with his own money, no doubt. Egy alma. These cigarettes are filled with cheap tobacco. Nothing. Meg tudja mondani, hogy mennyire olcsó egy dohány. Az azért durva. Az azért képesség, nem? Akkor miért hangzott máshogy? Kettős gyilkosság. Egyértelmű, igen. Egyidejű lövések. Hallotta a 2 leadós lövés közötti kontrasztot. 3 lövés dördült el. Először egyetlen lövést adtak le, majd közvetlenül utána 2 pisztoly egyszerre tüzelt. Az lehet. Vagy mert különböző pozícióból adták le. Szerintem az egyidejű. Ó. Tüzelési pozíció. Jó, mondjuk az is lehet, igen. Legyen. Legyen a tüzelési pozíció. De csak mert az a logikus. Lol. Ez eléggé lazsán itt. Ez is magyar focista, ez a rendőr. Milyen csúnya az arca. Igen, pipázott, azt tudom, de csak a szaga alapján meg lehet mondani, hogy mennyire olcsó egy dohány. Nem tudom, nem értek hozzá. My brother? You know him? Then that means you're... Sherlock Holmes. Sherlock Holmes. Oh, blimey. All right, Mr. Holmes. I'll tell you everything. Na nézzük. Meg van sérülve. Méheg. Utcán nőtt fel, egyértelmű. Jártas vagy benne, akkor igen. Biztos. Szép se. Ó, tetkó. Ó. Good. Tell me your account of what happened. Hát, nem áll jól a színája. And I hurried up to see the fireworks in Whitechapel. I was late, so I decided to cut through Half Moon Street. I saw the first fireworks light up in the sky. Azaz. I bumped into a constable on a corner before entering Half Moon. Then suddenly, what with all the firework flare, I saw 2 men. They were both lying flat in the middle of the street. I stopped where I was. I thought about turning back to the police, but as I was thinking of that, I saw a third person. He was leaning over the body that was furthest from me. The second I saw him, he raised his head and he stared at me.
In a flash, I saw his gun. But he made a dash. Érdekes. He escaped through Whitechapel Street. Ez mennyire igaz? So you might still have had time to return to the constable. Az öregnek volt, mert az öreg volt ott igazából rajta kívül. Lehet, hogy hallotta veszekedni az embereket, lelőtte az ablakból, aztán lerohant, de honnan lenne fegyvere? És azért nem kutatta át a másikat, mert jött a srác. Ó, elvette a fegyvert tőle. Interesting. Pray, continue. I turned a corner, and I saw the man standing in the middle of the street. He seemed to be in some sort of panic. Veterán lehet neki, nem? Ja, ja. Something strange happened. I told the police and they laughed at what I said, but I swear to you, my words are true. Mi történt? I started running towards him. But then I was blinded by a flash. It was so bright that I hardly saw him for a good dozen seconds. But I kept running forward. As I arrived in Whitechapel, I heard a woman screaming. And then I was caught by the police. But there wasn't a trace of that man. Of course, then they found a gun and all that blood. Nem hiszem, hogy az öreg volt amúgy. Perhaps I was still half blinded at that moment. Lehetett volna, de nem hiszem, hogy ő volt. Leighton, are you able to describe the person whom you saw standing in Half Moon Street? Well, I wasn't able to see his face at all. It was too dark. Na nyilván. And he was too far away. I could see his silhouette. And what about that? Nothing so special. He was wearing a jacket. Ez még lehet Moriarty. In size and his weight. I see. Was there anything else that struck you at the time? No. But perhaps Hoppá. It's strange, but I can't remember the sound of his footsteps as he was running away. Egy szellem volt. The fireworks or the surprise of me seeing him. Egy ninja. Leighton, I confess I am puzzled. Why should a young lad like you take a gun from the hands of a dead man and set off in pursuit of a probable killer? I know. I keep wondering that, but at the time it was like a reflex. A criminal ought to be arrested, and he was armed. You were willing to risk your life. That was a little Hát igen, ez elég gyanús. Unless you wanted revenge. No, Mr. Holmes. I was just being brave and stupid. Westgate fogja. I'm sure that you were, but I believe that you may have recognized one of the victims, Brian Vercotti. You knew that gentleman well, did you not? Hoppácska. However could you know that? You have a typical tattoo of the Westgate Brotherhood upon your hand. I observed exactly the same mark upon Mr. Vercotti. Micsoda megfigyelőkészség. You're sharing a past prison sentence. Am I correct, Mr. Chapman? Azt mondta, hogy elmond mindent. Istenem, nekem akarsz hazudni, haver. Brian Vercotti? We were convicted for a robbery. Once in prison, both of us joined one of these fraternities. Nekem akar hazudni. During that year, we tried to help each other out, you know? Istenem. You were quite Amatőr. young, Amatőr. Yes, Mr. Holmes, we were. We'd only stolen a pound of meat. Aww. After we were released, when I saw what my little brother had become, I decided to work towards living an honest life. And Vercotti? De akkor minek csináltatok börtöntetkót, ha csak lopott egy keveset? His sister died in a Whitechapel dispensary while he was in prison. He had no family anymore. Our paths split. He fell back into crime. So you lost him? Yes. And for around 2 years, I heard no news of him at all. We shall see you soon, young man. Na nézzük. Régi ismerősök. És 2 áldozat nem volt zsákmány. Half Moon Street-e Leighton Chapman által elkövetett erőszakos bűncselekmények személyes indítéka lehetett maximum. Igen. Leighton kijelentése. Hát jó, akkor jelenleg nincs többünk. Ez nem sok, megmondom őszintén, nem sok dolog van, amiről tudunk jelenleg. Rákeresek az ügyre,
És akkor talán valamennyi kiderül. Meglátjuk. Kell egy archívum. Keresd meg a karkötőt. Antik karkötő. Kosfejekkel. Enciklopédiák? Hát talán a történelem. That is not the one I need. Hát... Nem hiszem. That is not the one I need. Hát jó. Antik karkötő. Jelek és szimbólumok. That is not the one I need. That is not the one I need. Hát akkor újságok lesznek. Mennyi 94-ben vagyunk, vagy valahogy így. Szúnyog, emlékút, halál, vámok, VTF. Múmia, robbanás, szikla, miniszterelnök, kalandok, Dalton, gyalogság, hóvihar, SS, telefon, Dorian Gray. Az izgi lehetett. Strike, botrány, tengerészeti védelmi törvény, botrány, Cleveland, Brazil, Whitechapel-i gyilkosság. Miért nem? Londoni gyufalány, hasfelmetsző, véres vasárnap. Egyik se úgy hangzik, mint ami nekünk kell. Bevándorlás, kannibál, földrengés, csőd. Akkor nézzük az enciklopédiákat újra. Antik művészete. Elsőre. Gyönyörű antik ékszerek a hellenisztikus kincsek gyűjtemény részét képezik, a karkötő, nyakláncon és gyűrűn, mindegyiken tiszta aranyból készült hegyi kosfej található. 85 óta hiányzik a múzeumból. Here it is. I need to continue my research in my archives. Miről kell? Azt az előbb találtam meg, azt a cikket. 85-ből. De jó vagyok. Ellopták tegnap este a hellenisztikus kincseket, miközben kocsival szállították őket a British Múzeumból a Fine Art kiállításra. A zálogház tulajdonosa Kenneth Butler még aznap este kapcsolatba lépett a Scotland Yarddal és információt adott a gyúri emberről, aki a Church Street-i zálogházban próbált eladni neki egy történelmi műkincset gyűjteményt. A rendőrség azóta elfogta a férfit, Foley nevű hivatásos tolvaj kikötőn keresztül akart elmenekülni Londonból. Gyűjteményt szállító kocsi életben maradt sofőr ismerte fel. Foley nem volt hajlandó bevallani, hogy hová rejtette a maradék kincset, végül bebörtönözték. Az elveszett kincset még mindig nem találták. Akkor lehet, hogy Foley ölte meg. One of the victims, Kenneth Butler, az nem lehet. Was involved in the story of the stolen Hellenistic treasures. A visit to his pawn shop should tell me more. A pawn shop helyett pawn shopot értettem, de... Rip. Mentségemre szóljon, hogy hasonló volt a hangzása. Nem az én hibám. Na, hol az a pawn shop? Itt egy kocsma, de jól érzik magukat benn. Itt van. Coincidence. Shame, know your name. Crampons and a sharp ice axe would only be brought here by a mountaineer. Hát nyilván egy hegymászó hozta. No shit, Sherlock. Nézzük meg, mi van még itt a polcokon. A flare pistol. Perhaps it was pawned. Kit érdekel? Ez Rolknak a pisztolya volt.
Pult. Nézzük meg a feljegyzéseket. Hopp, itt mi? Crimes and Punishment and Porn Shop. Igen. Számviteli könyv. Oh. Itt a nyaklánc is. That means that Kenneth Butler owned a part of this collection all this time, 10 years after the... Bizony, ezért ölte meg Foley, aki kiszabadult, fogadjunk a börtönből. Szia Kenneth! Emlékszem, egyszer meséltél nekem 3 aranyékszerről, amelyek az ókori Görögországból származtak, és kosfej volt rajtuk. Még mindig megvan, ugye? Nos, jó hírem van számodra. Találtam egy pénzzel teli férfit, aki megőrül ezekért az ékszerekért, kész fizetni egy kisebb vagyont. Megszervezhetek neked egy találkozót ezzel a pénzes zsákkal, de szeretném, ha bevennél az üzletbe vasárnap este a tűzijáték előtt. Az El és a Half Moon Street kereszteződésénél várlak. Akkor ilyen közük volt egymáshoz a csáveszeknek, és nyilván a vásárló ölte meg őket. Betörés indítéka. Keresése lehetett az indíték bűncselekményre. De a gyűrű még mindig hiányzik. Személyes indíték. Itt lényegében az, hogy Foley lehetette. Vagy pedig a Szerintem személyes indíték volt, hiszen el sem lopták az összes kincset tőlük. És ráadásul azt a csávót kutatta át, akinél volt akitől ellopta a tatter. A tatter papper, a cuccot. Csak ez van itt. Ki tárolna itt mászó felszerelést, igaz? Hát az, aki kijutott a börtönből. Hogy aha. Zseni, igaz? Na nézzük. Még nem végeztem a helyszínen viszont. Menjünk csak át a Half Moon Streetre. Olyan szép a Half Moon. Az egyik kedvenc helyem a világon a Half Moon Bay. Félhold. A félhold kard a Metin 2-ből, ugye? Na nézzük, mivel itt még nem végeztünk. Ciao! Logged, nyilván locked. Mindenbe van zárva. Plakátok nem érdekesek számunkra. Hoppá! What's up with you, lad? What are you waiting for? What are you waiting for? My brother to be released. Your brother? Your brother? You caught, beat up and imprisoned. Imádom, hogy beszél. Az az ízes angol akcentus. Bloody hell! You a fucking donkey! You idiot sandwich! Bloody hell! It's so raw! A fairly long pole. It's so raw! It's giving the noises. Hopp! Nagyon szuper. Állapítsuk meg a sorrendet. Fegyveres kiválasztása. Mondjuk ő. Hoppá! Oké. Nézzük, melyik lőhette kétszer a fegyverét. Bloody hell! I am unable to see any higher. I need to find something to lift my... Itt van a rút kell nekem. You fucking donkey! You're an idiot sandwich! Hopp, ott. Hopp, ott. This is most definitely a bullet hole.
The brick cracks are fresh. Szóval ő lőtte le a There was a csávót. third shot fired in this street. Aha, oké. Nézzük csak. 2 áldozat, és a 3. lövés. Keresztűz, Kenneth Butler és Vercotti egyaránt keresztűzben halt meg, mindkettőjük kezében fegyver volt, az egyik pisztoly a szeme. Mára eltűnt. 2 gyilkosság áldozatai voltak, amelyet egy 3. személy követett. Szerintem nem. Szerintem egyik megölte a másikat. A Vercotti hozta az üzletet, és Butleré volt a pornshop. Nézzük. Tudom, nem pornshop. Nem számít. Ó, várjatok itt közben. Eltűnt kabátos férfi a kapcsolatban sem megalapozottnak tűnik, mivel a tett helyen talált 3 lövés bizonyítja egy második fegyver jelenlétét, amelyre mostanra eltűnt. Akkor ez nem lehet keresztűz, nem egymásra lőttek, hanem egy 3. személy lőtt nyilvánvalóan. Mit találtam a szennyesben? Nyomokat! Nyomokat ahhoz, hogy elítéljek másokat. Oké. Mr. Holmes, Jó. did you see my brother? Mr. Holmes. Hopp, beszélget velem, csákesz. Constable Marrow, I would value your assistance in this investigation. It would be my Mr. pleasure, Holmes. Mr. Holmes. Holmes. I would like to make sure that there are no places in Half Moon Street where a man could hide while you were running through it with your lamp. All right, Mr. Holmes, what should I do? Take your lamp and start walking, just as you did before. As and try to find take your hand, Understood. I need you to the dance floor. As the music dies, something shouldn't in look for your Mr. Holmes here. eyes. He's hiding in Half Moon Street. There's no comfort in the truth. I can see you very well, Mr. Holmes. All right, Constable. Let's try again. I'll find another place to hide. Hey, it's all you find. I'm never gonna dance again. This guilty feet ever get no rhythm. Hol van? No, this is not how I walked at the time of the crime. Jó van, na! Honnan tudjam? Egy rendőr vagy, lehet fánkot kerestél, nem Here embereket. you are, Mr. Holmes. Istenem. All right, Constable. Let's try again. I'll find another place to hide. Amikor Sherlock Holmes-al hide and seek-et kell játszanod egy videójátékban. Well. Milyen mélyre süllyedtünk, Mr. Holmes. Ez mögött a fal mögött van, gyorsan bepalaszta magát. Tehát inkább nem. A rendőrök fánkot keresnek, te is Mr. tudod. Holmes, it wasn't difficult to find you at all. It is obvious now. No one could escape Constable Marrow's lamp while hiding in the street. Lenne az utcán nincsen kegyelem. Sarkok látó távolságban kijelentés. A mostaniak. Ó, értem. Akkor csak egy jó meggyes pitére vágyott. Ez lesz az lesz. Egy jó meggyes pitét keresett csak. Mrs. Lipton meggyes pitéje. Feltételezhetjük, hogy a bűncselekmény idején még egy személy tartózkodott a streeten, amikor a menekülés nem volt egységes sem előrefele, sem hátra, csak felfele. Hoppá. Lipton féle? Nyilván, Mrs. Lipton féle. Ez egyértelmű volt. Azt hittem, hogy egyértelmű. Micsoda? Keresd meg a tűzijátékot utánzó jelzőpisztolyt és a falra mászáshoz szükséges eszközöket. Most tényleg mehetek vissza a pornshopba. De várjál, akkor viszont valaki ezt visszahozta, akinek köze van a pornshophoz. Mindent kéne újra. Miss Poppy! Ettel! Hozd a pudingot! Istenem, imádom azt a sorozaton. Csengetett uram! You rang me, lord! From me pin. This is exactly what we need in order You to rang me, imitate lord. the flash of the fireworks.
There's a fire started in my heart. Reaching the fever pitch and bring me out the dark. Finally I can see you crystal clear. And rolling in the deep, you had my heart inside it all. And played it away. Menjünk vissza a Half Moon Streetre. Kiderül ki az, gyere bazd meg, 1v1 blaha. Szeretném most már végigjátszani, igen, nem akarom elhúzni jövő hétre. A test, érted? A test. Your body girl, move your body girl all night long. Hyper, you're pretty and I like ya. You gonna be my girl all night long. I'm just watching you, lad. I never know what to expect from people. Move your body girl all night long. Oh. Yes, street beggars and thieves. Street beggars. Thieves? Oh no. Then where did you get whatever it is that you're Whatever, boy. That you bought it. What ain't seen can't hardly be stolen. Hyper, you're pretty and I like ya. You gotta be my girl all night long. Can't talk away, you're everything I want. Dance, baby, dance. Yeah, I like it. You want my juice on your lips. Aj, az más, várjatok. De nem, amúgy így szöveg. Szóval mit kell csinálnom? Várjunk egy pillanatot. Igen, Meróval kell. You are my drug, you make my dreams come true. I would give my life for a pretty girl like you. Yeah, like that. I want to check if Leighton's testimony can be trusted. If someone could vanish into thin air at a specific moment. Bleu délicat. I am going to be the mysterious gentleman whom Leighton followed. I will stand exactly where he saw him before he was blinded by Bloody hell. Watson, you will be Leighton. You are my when drug. I fire the signal You flare, make my dreams come true. I will give my life for a pretty girl like you. Marrow, just play your part and do exactly as you did. Just please. Mert mind pretty girl-ök vagytok itt a chaten. Bár az interneten nincsenek lányok. Ez igaz. As you say, Mr. Holmes. Mr. Holmes. Let's begin then. Catch me if you can. Yeah, what I can. You are my drug. You make my dreams come true. I would give my life pretty girl like you. Szerintem itt a legvalószínűbb. Anyone trying to climb it would be easily spotted by Constable Marrow. This wall is cast in shadow. It would be difficult to see anyone scaling it. Girl! Boy! De akkor itt merül fel a kérdés, hogy ronda fickónak lenni jobb, vagy ronda nőnek lenni jobb? Na? Jaj! Barely see anything. Nem jót nyomtam meg? Nem találtam el a D betűt. Holmes? Mi van? Are you there? Hát ezek a szenvedő hangok alapján itt vagyok, azért Watson nem kell segget nyalni. De megnyomtam! Gyerünk! Gyerünk! Nyomjad neki, én már nyomom. Jó, jó. Nem kell segget nyalni, mert barna lesz a nyelved, Watson. Minden nőben van valami jó. Ja, Istenem. Ez nem egy mondás.
My God, a man can't just disappear like that. De eltűnhetek. Holmes? Where are you? I cannot see you, Mr. Holmes. Dr. Watson, it seems that Mr. Holmes has disappeared. Don't worry, gentlemen, I am up here, above your heads. How on earth did you get up there, Holmes? I am using crampons and a climbing axe, although the person we are looking for did not leave any traces of such tools. Constable, is there any way to get to the top of this building? Yes, Mr. Holmes, I can show you. The door to the building can be found from Whitechapel Street. Gentlemen, I am on my way down. Lefelé könnyebb, mint felfele. Mindig ezt mondom. Na mutasd az utat itt, Ká. You are my drug. You make my dream come true. I would give my life for a pretty girl like you. Pikachu, köszönöm szépen a cápás zenét. Hát én is ezt mondom, lefele mindig könnyebb. Köszönöm szépen a csírt. Kabi. Csubi szövet. Ja, sebbi. You are my drug, you make my dream come true. I would give my life for a pretty girl like you. Black threads. They're unusually strong. I should examine them under the microscope. Hát ilyenre biztos, hogy nem telik a gyereknek. Már nem azért. It's empty. Nem azért a 2 fillérért, de biztos vagyok benne, hogy ilyenre nem telik a kölöknek. Egyetértetek? De valamit még nem vettünk észre. Someone broke through the window to get inside the attic, but in his haste he ripped his jacket. We can conclude that the person whom Leighton saw climbed up the wall, broke into the attic window, and escaped through the hatch. Mission Impossible zenét szerettem volna, de olyan nem volt. Nem, az nincsen. Jól meg kell mikroszkópoznom valamit, úgyhogy hazamegyünk. You are my drug, you make my dream come true. I will give my life for a pretty girl like you. Basszus, nekem is beleragadt a fejembe. No. No. Takarodj. De lehetséges? Én is lehetek lehetséges? Lennék lehetséges. Let us take a closer look. Let us take a closer look. It is not a thread, but a hair. I very much doubt that it is human. Cookie! I need to compare this sample with a human hair and a horse hair. A shaving brush is usually made from horse Mondjuk hair. akkor nem kutyi. Watson, could you please pass me your shaving brush? Watson, itt tegyük tönkre, ne a sajátunkat, nyilván. Watson, look, what's outside the window? Where? I don't see anything. Ouch! Holmes! Oh, don't make such a fuss. One little hair. Egyik se hasonlít. Human hair is significantly thinner than the black. Ez fekete! The horse hair is thinner than the hair that we found. So, this black hair belongs to an animal, and it is large. Mi egy bálnái? A hair from a large and exotic animal. A teve nem fekete. Valószínűleg cirkuszos lehet akkor. LOL, cirkuszi... You guys! Kérem szépen a nyomozói engedélyemet. Kérem a nyomozói engedélyemet. Túl jó vagyok én ehhez a játékhoz. Amúgy tényleg hogy kitaláltam, pont mielőtt elolvastam volna.
Ennyi. Leighton Chapman állítása a rejtés kabátos férfi, aki részt vett a lövöldözésben, igaznak bizonyult. Ez csodálatos. Most már nyugodtan fogunk aludni. Danna Holmes, így van. Jaj, nekünk! Kérem szépen kiállítani. Mi? Még össze lehetett valamit csatolni, nem? Akkor miért dobta ki? De most nincsen semmi, amit... Akkor viszont feloldozhatjuk izét. A Scotland Yardra megyünk, hogy elengedtessük a gyereket. Szerintetek elengedik, hogyha én azt mondom, hogy engedjék el? Vagyok olyan nagy valakit? Most beragadt a B betű, vagy mi történt? Lesztáthoz menjünk be. Ciao. Nem, nem az. Még mindig nem beszéltem elég tanúval. Tettes nem más, mint Batman társa, Robin. Tudtam mindig, hogy Robin igazából rossz fiú. Csak mondom, én mindig tudtam. You are my drug, you make my dream come true. I would give my life for a pretty girl like you. Ha megint? Wiggins, my lad, what are you doing? Oi. It would be my pleasure to assist you in your investigation, Mr. Hunt. Ő nem akar velem beszélni? Így van. Mi? Még maradt szemtanú? Kivel nem beszéltem? És milyen bizonyítékom ragad be? Vagy nem vettem észre valamit? Ja, a nyanyával nem beszéltem még tényleg. Mrs. Powell? What do you want? My name is Sherlock Holmes. I'm assisting the police with Sherlock. an investigation of the crime that took place this evening. Well, I've already gave my testimony, but very well. Őt nem kell elemezni? Tell us everything that you may have seen or heard. Yes. I was selling my flowers as usual, and then the fireworks began in honor of Queen Victoria. I enjoyed those. Nem szimpatikus ez a nő. All of a sudden, a young lad ran out of Half Moon Street and stopped just by me. He had a gun in his hand. He was like a ghost and all covered in blood. It was dark, but I could see him because of the flashes. Hát de akkor nem lehetett a gyerek Higgins, nem Higgins, nem tudom, hogy hívják. I knew that a policeman should be on duty in the vicinity. Higginsnek. He had no time to escape. Ja, virágárus lány, a saját virágát árugatja. Very same street, and I heard him talking of a horrible murder. Chapman, az. Mrs. Powell, did you hear the gunshots? I'm not sure. You know, what with the fireworks? Did you see anyone else leaving Half Moon Street prior to or at the time of the crime? No, sir, I did not. Even with all the fireworks, I was very attentive, as I'm always on the lookout for customers. What? My thanks to you, Mrs. Powell. Még amúgy azon gondolkodom, hogy milyen nagyobb állat van a izénél, a lónál. Ami nem a bálna, mert szőrös. Jó, de az nem... Az nem lehet. Nem hinném, hogy ő... cirkuszi akrobata.
Nem, dehogy is. Egyértelműen cirkuszi akrobatának kell lennie. Igen, igen, mindjárt megnézem azt. Rég elveszett műalkotás. Azt meg akartam nézni, csak előbb ki akartam deríteni, hogy itt mi a helyzet a Pollival. Megint beragadt oda a B betű szerintem. Menjünk vissza Baker Streetre. You are my drug, you make my dream come true, I would give my life. Hát igen, medve vagy elefánt, de az elefántok annyira nem szűrösek. Nagyon kevés szűrő van az elefántnak. Nem? Nagyon kevés szűrő van neki. Van neki sok, de van. Azt tudom, hogy van neki, de hogy nem tudom, rövid nagyon, nem? Meg ilyenek. De passz. Nem értek, bocsánat, a szűrőkhöz. Ó, már archive, nem lehet rákeresni a cirkuszi állatra. Ja, ez még az előző cirkusz. Zebra amúgy. De nem hiszem, mert az is kisebb. You are my drug, you make my dream come true. Igen, de ezt még nem tudjuk összekapcsolni semmivel, köszi. De beragadt a B betű, és ez engem iszonyúan triggerel. Nem tudunk rákeresni az archívumba semmire. Beszélgessünk egyet. Nagyon jó volt veled beszélgetni, köszönjük, hogy részt vettél. Menjünk vissza az Pornshopba. Pornshop! Yeah, you like this. Old meg a bűntényt, köszi. Igyekszem. Én nagyon igyekszem megoldani a bűntettet. Bűntéteményt. Ez egy Stradivarius? Mondjuk akkor ellopták volna, mert azt sem tudom, hogy mikor készültek a Stradivarius szüzék. Hegedűk. Az 1900-as években? Nem, 1800, nem? Vagy régebben? Stradivari hegedűk mikor készültek? Tudja valaki? Jó, beszéljünk a sráccal. Beszéljünk a sráccal egyelőre. Zavar, hogy ez a B betű ott ragadt. Ó. Akkor nem vele kell beszélnünk. Mr. Holmes. Jó. Mr. Holmes. Ajaj. Valamit kifelejtettem szerintem. You are my drive, you make my dream come true. I would give my life for a pretty girl like you. Nézzük a karakterprofilokat, még valaki hiányzik innen. Valakit még nem ismertünk meg, akit meg kéne. De mi maradt ki a B betűnél? Kettős gyilkosság. Hmm. 18. század? Annyira nem tudom. Na, itt mindig történik valami hihetetlen amúgy. Nincs lezárva az ügy, ne legyél már buta, rendőr úr. Mit hagytam ki? Mi van nálam tárgyak közül most? Szakadt kabátból, igen. Azokat nem vizsgáltam meg. És ezt meg lehetett volna vizsgálni?
wish this crime had never happened, Mr. Holmes. És nála itt lehet nézni valamiket? Megvizsgáltuk. Minden megvan. Még hiányzik. Tudja, hogy még hiányzik dolog. Azt nem lehetett. Azt túlságosan megégett, nem lehet helyrehozni. Ezt nem lehetett helyrehozni sajnos. Hopp! This mirror is turned towards Half Moon Street. Ó, akkor a nőnek látnia kellett volna. Itt hagytam ki valamit vajon? Nem tudom. Hát. De itt nem hiányzik senki, semmi. These boots are made for walking. Nézd fel. Nézd az égre fel. Nem, itt sem. Na jó, menjünk haza. Valamit kihagyok. De mi lehet az? I would give my life for a pretty girl like you. My analysis table. It is useful for my work. Semmi, amit megvizsgálhatok. I'm always wondering what's on your mind. Nem segítesz? I'm always wondering what's on your mind, Holmes. Hello, Toby. All you need now is a shawl, a mop cap, and you could be Mrs. Hudson's younger sister. Ó, hello, Toby. Édes Istenem. All you need now is a shawl. Jó, akkor nézzük. Mi van, ha keresztűz volt? Egyidejű lövésekkel. Igen. Ügyes akrobata volt. Eltűnés. Kérd Wiggins segítségét a cirkusz megtaláláshoz. Jó. Tudtam, hogy valami nem stimmel azzal a B betűvel. Wiggins itt volt. Jó, nincs baj, összekapcsolta. Csak előtte ott nekem mondta, hogy nem úgy van. Én megmondtam neki, hogy de úgy van. Jó, tudjuk, mi történik. Igen, beszélgetnek. Nagyon jó. Tök felesleges időhúz. Induljál, Lici. Ezt nem szeretem, amikor olyan nehézkesen mozognak a karakterek. Ez a halálom az ilyen játékokban. Hogy nem reagálnak rögtön a karakterek a mozgásra. We have good news for you, Wiggins. The investigation has proven very interesting. Mutasd, hol a cirkusz. We found facts and details that confirm your brother's innocence. I knew it, Mr. Holmes. But for now, Wiggins, we need your help. Anything you like, Gov. I need you to locate a circus that has stopped over in London. It needs to have disposed of at least one exotic animal. A very large one. You can count on me, Mr. Holmes. Meg amúgy azt írta, hogy fekete szőr. Szóval inkább medve talán. Mint elefánt. Nem tudom eldönteni. Puma. Az hogy lenne nagyobb egy lónál? I do hope that those children don't get into trouble, Holmes. Don't worry, Watson. I predict some news in 7 seconds. Mr. Holmes, we found it. Here it is. And this is a young Indian elephant, the highlight of the show. Duval Brothers, a well-known traveling a Duval ismerős név. Stopped in London. I believe that is exactly the type of circus we are looking for. I'll pay it a visit. Na, menjünk cirkuszba, srácok. Duval Bros. Bro, what's up?
Már nem járunk messze szerintem a megoldástól. Én? Good morning, nem, köszönöm. Pardon me, but why am I not allowed to walk around here? Because it's private. Private. Well, I only wanted to meet the artistes. Hmm? You're wanting to apply for... Nah. You don't look like the type of artistic lockpicker that we're looking for. Dehogy nem. You might be surprised. What? Nah. I don't think so. Clear off. Meglepődne. You're a bit slow to catch on, eh? Valahogy be kell jutnom. You're a bit slow to... You're... Győző, hogy megről, hogy a sminked LC alkalmas a cirkuszba való belépéshez. LOL! Át kell öltözni! Megyünk haza átöltözni, kár volt eljönni idáig így. Bohócnak kell öltözni, úgyhogy ne nézd ide senki, aki fél a bohócoktól. Lepukkant! Kuki vanó. Felveszem a legolcsóbb öltönyömet ide vele. Meg némi arcszőrzet. Minél igénytelenebb, annál jobb, én most úgy érzem. Reggeli köntös. Farmer ruházat? Szerintetek a farmer ruházat az jó lesz? Szerintem igen. A haj az maradhat szerintem. Arcszőrzet kell rá. Minél nagyobb. Az ott! Az lesz az. Kalap. Ez ilyen masinista kalap. Ez a Sherlock kalap. Vegyük ezt, azt hiszem. Nem, egyel arrébb. Ez jó lesz. Szerintetek elég lepukkant csóró vagyok? Szerintem igen. Tökéletes. Jó van, na. Nem túl népszerű szemek, mert nem elég menő, vagy mi? Istenem. Nekem tetszett. Stay where you are. What are you doing here, and where is Sherlock Holmes? Calm down, Watson. Take deep breaths. It's me. Oh, thank God, Holmes. I can't get used to your disguises. Ennyire azért nem más. Most bózkodni fogsz, reméljük. Az az arcőrzet borzalom. Nem tetszik. Who are you? What's your name? My name is Nigel. I'm here to open the locks. Talented, eh? Let's see. Go Az inside biztos, the Vigla. marquee and show yourself to Charles Foley. And I'd highly advise you not to... Fúli! Got that? Ő a börtönös, a Fúli. És ő a cirkusz akrobatája is. Egyértelmű. Egyértelmű, hogy ő a tettes. So, everything is here just as you asked. And what about the money? Some of the barrels are wet. Transportation issues, it couldn't be helped. Whatever. We'll be here after midnight to pick up the supplies. I want to be paid first. No. You'll be paid after we make the Ja, de ronda ez a transfer, csálasz. as I said. Right? I hope that no one saw you. The police are on the lookout. Of course not. I'm a professional. Glad to hear Fúli. it. Be ready for tonight then. Tartsd ezt fel, a cirkuszt. Most jöttem be, menjünk hátra. Ó, nem lehet hátra menni.
Nyomda. This printing press is old, but still quite capable of printing hundreds of pages per day. Nice. There are enough posters to paste across half of London's walls. Rise up and keep That's rising. a picture of a contemporary gentleman wearing a Robin Hood hat. Robin Hood hat. Hood hat. Hood hat. From lambs into lions. Those are words of encouragement and defiance. This poster was clearly made to fire up rebellion amongst the people. Leveltük. Nem fog hiányozni senkinek. Egykerekű. Hordók. Vajon mi van benne? Barrel is damaged. It is difficult to say what is inside. There is a spot on this barrel that was intentionally painted out. Meg van jelölve. Fogadjunk. The crest of the Honorable Artillery Company. Could it be gunpowder? Fel akarnak robbantani valamit? Az hát. Judging by the fractions and the scent, I can confirm that it is, in fact, gunpowder. The barrels are roughly clustered. It seems as though they were brought here in a hurry. Ez nagyobb ügy, mint ahogy gondoltuk. A printing press and a great many blank papers. All of this was stolen by the merry men quite recently. And these poster samples. I am quite sure it is not a coincidence. Hát valóban nem lehet véletlen. The merry men are planning some sort of sabotage. Sabotage! Are you Charles Foley? Maybe. They say that I can open any door. Do they now? We'll see that lock near the chains on a table over there. Open that. De érdekes a szinkronja. Na nézzük. Úristen, az a fülkarika a szörnyű. Kulcs. Védett szív. Vér. Hogy ki vannak dagadva az erei. Munkáskezek. Lol. Rajta van a gyűrű. Nem ő volt börtönben, mert kirabolta a cuccot. Férfi kabátban? Igen. Szinte fixen ellőtték a karját. Nem, már nem babrálok vele, mindjárt kinyitom neked, tesó. Könnyű lok. Azt nem mondták, hogy ilyen könnyű lokkot kapok. Tessék, könnyű játék. Nem én voltam? Lol. Ez ilyen könnyű lakat volt amúgy. Nigel! Nigel Shirley, from York. York. Nigel from York. Never heard anything about you. A belépőtől. Ajtókulcs, Turner, sántít, börtönbe zárt tolvaj. It's a long story. I met your brother, Vincent the Butcher Foley, in prison. He told me all about his betrayal and all about you. Before I was released, he told me that you might find a job for me one day and pay me some money for my craft. Well, he died 7 days ago in prison. I'm sorry to hear that. That's all right. The traitor has paid the blood price for Kemény. it.
And you'll do the job anyway, because I need a talented lockpicker. I know just where to search for his legacy. Jó hosszú amúgy ez a játék. Vagy csak én vagyok béna? Gosh, you fool. Now, listen up. You'll come with us tonight. Tetszik, hogy ilyen hosszú, nem azért, csak hogy tök jó hosszú. Wait, who's coming then? Billy, Jack and me. And what will I get for that? We'll share the loot. The one Share the loot, megyek. Right. Wait for us at the abandoned manor house on a corner of Ladbroke Grove and Kensington Park Road at midnight. Midnight. Ó, megvan az összes karakterportré, nézzétek. Notting Hill kastély. Menjünk a Notting Hillbe. Már haza sem mehetek. Aha, igen, igen. Here I am at the manor. Here I am, rock you like a hurricane. This lock is quite old. It shouldn't be much of a challenge. Hát gondoltam, hogy nem lehet kihívás. Ah! Oké. Ahogy nézem, attól függetlenül nem az egyszerű zárak közé tartozik. Könnyű játék, hagyjuk már. Hát szerintem nem lentre van rejtve a safe, hanem fent lesz. Akkor ezt el lehet tolni. I'll give it a try. Ott is van a safe. So, that's the lock I must open tonight. Let me see. Nézzük, hogy nyílik. Jézus ereje. Oké. Ennyi. Azt hittem, hogy valami bonyolult lesz ez is. De eddig ebbe volt a legnehezebb blokk, vagy az előzőben? Nem is tudom. Ó, még egy lyuk. I recall that precious key around Foley's neck. It might prove a decent fit. I suppose they hired me to only open the first lock. Biztos. Let us wait for the thieves, trap them, and find out. Let us check the thieves' possible escape routes in the event that they are caught off guard by the police from the front door. Nézzük meg a kijáratokat. Hátra szeretnék menni. This door is a perfect means of escape in an emergency. Nyilvánvaló. Jó menekülési vonal. Ezt oda toljuk? Egy szolid kötél. Szék. És hova rakom? Max kívülre, nem? Blokkolás! Zseni. Oké. Akkor... Hopp, ott van egy kalapács. Aha. Kalapácsot el kell tüntetnünk. Ezt elvisszük innen. Poorly attached? Átrakom a poharamat, mielőtt összetöröm. Thieves already tried to open the lock with this formidable hammer, but they were unsuccessful.
Chiller. Ó, várjatok, ide kell szerintem a kötél. Gondolom én. Zsebre rakta, igen. Milyen a nem szolid kötél? Hát nem túl szolid. Milyen lenne a nem szolid kötél? Szolidatlan. Ezt kimondtam, igen. Zseni. Na nézzük akkor, hogy menekülnek. If he runs through the dining room and takes a sledgehammer to force open the door, the chandelier will knock him down. Nagyon jó. És akkor mi van még vissza? Nagyon jó, más kijáratot kell keresni. Ez az ablak itt például. The ground floor window is a perfect way to escape the police. Átoljuk oda a szekrényt, nyilván. Kivéve, hogyha eltolják a szekrényt, ugye? No shit, Sherlock. Aha. LOL, kinyitjuk a pincét. Milyen csapdákat állítunk, kurva jók. Nekem nagyon tetszenek ezek a kis csapdák. Nektek? Mit szóltok hozzájuk? Ó! Apicsába átugrotta. De jó vagy, haver. Szükséges tárgy. Ötletes csapda? Hát simán átugorja amúgy. Valami kell oda, hogy eltakarjuk. Valami lepedő kéne oda, nem? Szőnyeg, ott is van. Oda rakjuk a szőnyeget. Ennyi. Nem túl bonyolult. Simán beleesik. Na nézzük meg az emeletet. Ja Istenem, de hozzá kellett rugaszkodni ahhoz az átlépéshez. Micsoda borzalmak. Szia, yes, jó munkát, hello, hello. Hát simán lehet, hogy használnák. Ki ezt az asztalt? Beledugjuk. A gyöngyök, what? Miért? Oké. Mozog! Kivéve, hogyha tele van gyöngyökkel a lépcső. Gondoltam. Na nézzük. Oh! Akkor ez ennyi volt. Minden kész? Ó, igen. Jó, magunktól megyünk. Félholdas séta. Ah. Let's go! Fáj a karom. Police! Police! Megöltünk egyet, kettőt, hármat. Stop where you are. Where are they? Trapped, Watson, with your assistance. How so? Well, you sounded just like a real bobbin, my dear fellow.
You startled them into the trap. I did? I assure you, Watson, it was quite an entertaining show. They will not escape. Megölte őket. You scum! Nem, mégsem. And this is the pistol used for the murder in Half Moon Street. How'd you know about that? Oh, who's that? Have you closed the case yet, Sherlock? Mycroft. Oh, what are you doing here? ez Mycroft, így nézett ki az elsőnél is, de ronda. That I used you. But you should be pleased to know that you have served our queen well, in this instance. So now, let us catch the big fish. But this man is not one of the merry men? No. Then why exactly are we here, Sherlock? This gentleman, Charles Foley, Érdekes. has been Maradjunk involved in a ennyiben. double murder, and the hunter of a set of valuable antiques, the Hellenistic treasures, which disappeared in a theft many years ago. Many years ago. You're no better than the coppers. You're not better than the coppers. Kurva jó. Na nézzük. Oh. Hát itt nem volt csak minden. Holmes, that is incredible. Oh. The Hellenistic Akkor mégis, treasure. bocs. Értékes számít. Nothing but trifles. Where are the merry men? I don't know why you are asking me, Mycroft. They are yours to find. I'll see you soon, dear brother. Valaki mérges. B. Ennyi. Uli felmentése. Börtönbe kerül egy nagyértékű lopás megszervezéséért. Közvetlenül nem bűnös gyilkosságban enyhe büntetést kap. Gonosz a bosszú vezérel tervet hajtotta végre, melyet ősi értékes kincslopáshoz társul. Megérdemli a kötél általi büntetést. Igazából megérdemli, nem? Úgyis utálta a tesóját. De itt ez nagyon straightforward case volt szerintem. You committed the crime of premeditated murder Igen. and of theft. You will be severely punished for your deeds. You are pitiful. You Megérdemli Scotland szerintem Yard dog. az Save your words for elítélést. the gallows. I'm sure the journalists will. I shall leave now, Watson. Gentlemen, please take our friends here into custody. Where are you Custody. going? I have unfinished Ez business. mindig I'll see érdekes, you at hogy mi a Baker végső Street. választáson. Igen? Érdekes volt a végső választáson? Gonosz vagyok. Én mindenkit elítélek. Nagyon az igazságra megyek, kivéve ugye a matróznál. Be careful with the lamps. Don't bring them too close to the barrels. Good evening, gentlemen. Who's there? Who's there? That is of no importance. What matters is who you are and the plans that you have. A top hetjében van. So Yes. you can stop us from carrying them out? Eventually, yes. Hey, careful. You'll blow us all up. I'm listening. We are a group known as the Merry Men. But I suppose you knew that already. We are the men who've already lost everything of value in their lives. We are ruined shopkeepers. We are workers who were fired from their Yes or jobs. no? Honest people who were robbed. We were forced Honest out from our people who homes were and thrown robbed. onto the street. Ok. And all of this in the name Bullshit. of the so-called law. Bullshit! The laws that were set out by our government. The laws that make the commoners only more vulnerable and the wealthy more protected. We are not only from the British Empire. Some of us are from the new lands, America, Australia. És and we are itt many. gyújtogatnak But is. men we are still. And we are merry for that we stopped being afraid. Attól még For douchebag those vagy powers haver. that be had done their best to plant the fear inside our souls, and we accepted it so easily. És ez kinek a Fear hibája? advised us to keep our heads bowed. It prevented us from fighting. Bankers and politicians. Adjuk át Minecraftnak They őket, azt own csá. our lives, our work, our bread, and they push us to compete between each other just to see who may serve them better. But in the end, they are the few. In so the they end, are weak. it doesn't even They are nothing matter. without their titles. We should not fear them. Our so-called masters should fear us instead. Masters.
The time has come for our group to stand tall. Our great and many merry men. We are going to blow up the London Stock Exchange. Biztos, hogy No nem. life shall be lost, but ownerships, debts and property titles, they shall all be destroyed. Jó, mondjuk az jól hangzik az adósság elpusztítása, de akkor is. So many people will be freed over this night. That is a radical step to take. What result do you truly expect? Az akkor is terrorizmus, na? But soon people will understand that they are free and that they don't belong to anyone. Az embereket nem lehet felszabadítani, ez hülyeség. Together, without letting the rulers dictate what to do, and finally justice will arrive. Akkor is visszaállítják, és még rosszabbul járnak szerintem. How do you see justice then? Kids go to prison for a loaf of dry bread. And how many lords do you see punished for stealing from their people? Sending them to their deaths in mines or overseas to fight for land. Our masters wouldn't hear Hát, deep, amiről beszél amúgy. Sing the song of the merry men. Will you let us do our duty? Nem. Csak ez a két lehetőség van. Nem lehet elszívni egy cigit? When people fight the order, they are too blind to see the consequences Hát, that throw igen. society into chaos. Rosszabbat I shall tesznek. stop your actions, but not you. Run! Now! Run! Now! Run! Dum, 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 dum. Futni kéne, haver. Sherlock. Puk! Puff! Bum! Szerintem jól döntöttem. Igen, igen. Nem látják a következményeit a dolognak, úgyhogy nekem ez nem volt szimpatikus. Ja. So, you're interested in Russian literature now. Now. It is an interesting book. I remember a few lines. Really? I tried reading it myself, but I had a hard time understanding it. Yes, Doctor. It's about intelligence. Sherlock, I vaguely recall one of the lines. Sometimes it takes something more than intelligence to act intelligently. There were also a few words along the lines of pain and suffering are always inevitable for a large intelligence and a deep heart. Tell me, Doctor, does my brother show any signs of pain or suffering? Not that I know of. Because you see, Doctor, behind all of his masquerade, my brother does possess a deep heart. So deep that he does not recall where he places his love. Lord. Well, I'm sure that... His love and his duty that, in the first place, Milyen szép should be lakás amúgy. directed Jó towards the nagy. Empire. For without it, we would be nothing. A country filled with uncivilized men. And the Empire needs order and discipline. Szia, Royal. There's no room for chaos. People who commit crimes, or at the very least intend them, deserve punishment. Ez így van. Without justice, there can be no civilization. But we serve the truth, not justice. Your truth, Doctor, that may prove immoral. Allowing people to terrorize London, destabilizing the whole empire. Terrorize only the powers whom you serve, Mycroft. Not I, not Watson, not Mrs. Hudson, not Wiggins. Sherlock, the merry men are to be stopped. Hát állítsd meg őket. Not by me. You created the merry men. Stop them yourself. Only make sure that you don't Ennyi. create 10 more merry men by arresting the one. Good night, Dr. Watson. Oh. Wow, nagyon kedves vagy. Anything in the post, Watson? Any clients worthy of our attention? Only a second reminder from Mrs. Hudson about our new neighbour. She urges you to remove your... Új I szomszéd. don't care about that. Holmes, the lady who will be moving in shortly has requested the use of our spare room to place all of her boxes. Ok, Wait. nem. What? A lady? Hoppácska. 18/18 fully bosszúja. Nagyon jó.
Döntés elfogadása. A törvény védelmezője vagyok. 96%-ban. Igen, máshogy nem nagyon lehetett megoldani szerintem ezt az ügyet alapvetően. Vége. Rohadtul élveztem, nagyon-nagyon jó volt a játék. Szerintem tök szuper volt, tetszett, hogy voltak nem egyértelmű ügyek, de azért voltak kicsit straightforwardabb ügyek is. Ez volt az end credits, gyorsan megendelt. Hoppá! Még van egy pici belőle. Szóval tökre tetszett, nagyon-nagyon kreatív és jó. Na? És ebből jön a Devil's Daughter? Nem tudom, hogy melyik a következő, de fogunk még játszani. Ennyi? Nézhetjük, ahogy cigizik? Valószínűleg igen. Bűn és bűnhődés a feladatunk. Lol. Már nincsen semmi feladatunk, srácok. Ennyi. Vagy igen? Szerintem vége, nem? Már csak Sherlockot nézhetjük. Na, hát srácok, köszi szépen! Csak be akartam ma fejezni a dolgot, úgyhogy köszönöm szépen, hogy velem tartottatok. És akkor szép estét mindenkinek, legyen szép hétvégétek, találkozunk jövő hétfőn. Sziasztok! Jövő héten 5 éves a csatorna! Úristen! De öreg vagyok! Sziasztok, pápás!